Megkezdjük közvetítésünket a közgyűlés június 1-i üléséről. Jó reggelt kívánok! Két hét telt el az előző közgyűlési ülés óta. Ez egy héttel rövidebb, mint a megszokott. Elképzelhető, hogy a képviselőtestület egy kicsit megszaporázza a lépteit még a nyári szünet elkezdődése előtt. Néhány szó a várható napirendi pontokról. Szó lesz a rendelettervezetről, egy olyan rendelettervezetről, ami az 1994-es költségvetés végrehajtásáról szól, ez tulajdonképpen nem más, mint egy zárszámadás. Szó lesz a közterület felügyelet működéséről és újra szabályozásáról, ez gyakorlatilag a közterületek rendjét, csendjét, tisztaságát és ehhez hasonló szabályokat fogja újrafogalmazni, és az ezekről szóló jogszabályokat is felsorolja. A Pécs-Pécsbánya-telepi település részi önkormányzat vezetőinek a megszavazása is sorra kerül, így gyakorlatilag a négy név már az előterjesztésben szerepel, a képviselőknek egy formális szavazáson kell végig szavazni ezt a négy személyt. És szó lesz még egy értelmi fogyatékosok napközi intézetével kapcsolatos pályázatról is, amelyről a tegnapi Pécs adásban egy riportot is láthattak. Ez 17 napirendi pont szerepel az előzetesen megadott napirendi javaslati soron. Most hallgassuk a képviselőket, kinek van még olyan javaslata, amely plusz napirendi pontok felvételét fogja jelenteni. Egy kérdést szeretnék polgármesterhez intézni az ebéd szünet után a közüzemi RT-vel kapcsolatban. Igen. Farkas Károly jegyző úr. Elnök úr, szeretném kérni, hogy a harmadik napirendet egy későbbi időpontban a nyári szünet utáni közgyűlésen tárgyaljuk egy szélesebb körű előkészítés után. Köszönöm szépen. Molnár Tamás képviselő úr. Köszönöm. Ez a bizonyos harmadik napirendi pont az általam is említett közterületfelügyelet működése és újraszabályozása. Ha elfogadja ezt az a jegyző úr javaslatát a közgyűlés, akkor ezek szerint ez a nyári szünet után kerül tárgyalásra. Javaslatok vannak a napirenddel összefüggésben. Kerényi képviselő úr. Köszönöm. Napirend előtt kívánok hozzászólni az e-adó bevezetése tárgyában. Köszönöm. Van-e még javaslat? Ha nincs, akkor egyenként szavazunk az indítványokról, tehát Pacúr Zsolt kért napirendi pontra vételt értelmi fogyatékos intézmény ügyében, erről kérem a döntést. Közülés egyhangulag 32 támogató szavazattal napirendre vette ezt a javaslatot. Galbács András képviselő úr kért napirend előtti hozzászólásra lehetőséget. Erről kérem a döntést. Kettő, igen, kettő nem és egy tartózkodással napirendre került ez a javaslat. Ugyancsak a napirend előtti szólást kért Kékes Ferenc frakcióvezető úr. Erről kérem a közgyűlés döntését. Szét igenő szavazattal egyhangulag került napirendre. Ugyancsak napirendet kívánt szólni Meixner András képviselő. Erről kérem a döntést, hogy közülés hozzájárul ehhez a lehetőséghez.
36 egyetértő szavazattal került napirendre ez a javaslat is. Molnár Tamás kért ugyancsak napirend előtt szót, erről kérem a döntést. Egyetértő szavazattal egyhangulag szavazta meg a közgyűlés. És utolsó ilyen irányú igény Kerényi János részéről fogalmazódott meg, szintén napirend előtti hozzászólásra kérte alkalmat, erről kérem a szavazást. Három igenlő szavazattal ez is napirendre került. Ezek után, tehát ezekkel a kiegészítésekkel most már egységes napirend ügyében kérem a végszavazást. Kedves nézőnk, akkor úgy néz ki, hogy 5 napirend előtti felszólalás került még a napirendi javaslat elé, viszont egy napirendi pont lemaradt, egy napirendi pontot a jegyző úr levetetett a napirendi javaslatok közül. Tehát akkor egészen egyszerűen 5 napirend előtti felszólalás és 16 napirendi pont vár ma a képviselőtestületre. Ezek után átadom a szót az első napirend előtti szólónak, Galbács András képviselő úrnak. Polgármester úr, szeretném kérni ügyrendileg előtte a téma miatt. A téma szentsége miatt, hogy így mondjam, tekintve, hogy nem tudom elmondani az elmondandókat, technikailag csak ülve, viszont ülve nem szeretném ezt elmondani, ha megengedi, szeretnék kimenni a pulpitusra. Tessék parancsolni, hogy ne. Tisztelt képviselőtestület, hölgyeim és uraim! A kisgazdapárton belül, de nagy örömünkre, széles városi érdeklődés mellett több párt megkeresésével, több társadalmi szervezet megkeresésével hetekkel ezelőtt elkezdtünk gondolkozni Trianon 75 éves évfordulójáról, és szerettük volna ezt valamilyen formában, itt a közgyűlésen is, megemlékezés formájában napirendre tűzni. Gondolkoztunk, és ebben a gondolkozás közben kaptam a város által, és úgy érzem általunk is nagyon tisztelt, volt képviselőtársunk, dr. Rajci Péter tanár úrtól egy levelet, amiben elmondta, hogy ha itt ülne közöttünk, akkor ő most felszólalna, és felszólalna Trianonnal kapcsolatban. Levelét elolvastuk, széles körben megvitattuk, és úgy éreztük, ezzel teljes mértékben azonosulni tudunk, és ezt szeretném most önökkel ismertetni, elmondani. 1920. június 4. A Versailles-i Kis-Trianon kastélyban ezen napon íratták alá szigorú katonai őrizet alatt tartott magyar delegátusokkal azt a dokumentumot, amellyel minden természeti és társadalmi törvényt félrerúgva, a történelmet nem ismerő, úgynevezett államférfiak, Közép-Európa, benne a Kárpát-medence, Isten adta természeti és történeti egységét megszüntették, hazánk így életképtelenné csonká változott, melyben területe ki lett szolgáltatva az újonnan szomszédokká vált államoknak. Egész létünk, életünk függvényévé vált mások jó vagy rossz indulatú megnyilvánulásainak. 4 millió magyar lett egyik napról a másikra ősei földjén megtűrt, vagy meg nem tűrt idegenné, kiszolgáltatva nem csak nemzeti léte, de még élete is az úgynevezett győzteseknek. Egy középkori gondolkodó szerint
Kimért léptekkel halad az Isten haragja a számunk kérés felé, de lassúságát a büntetés súlya egyenlíti ki. A 75 évvel ezelőtt bekövetkezett nemzetgyilkos kísérlet ellenére még élünk, de csak tőlünk függ, hogy életben maradjunk. Mert most népünk pusztul. Öngyilkos nép lettünk. Európa egyetlen országa vagyunk, amelynek lakossága állandóan csökken, és a csökkenő létszámon belül annak összetétele katasztrofálisan megváltozik. Trianon, ez a 75 évvel ezelőtti nemzetközi bűncselekmény az oka hazánk részvételének a II. Világháborúban, és ez az oka minden eddigi és a mostani népirtásnak is, mely határaink közelében a magukat bölcsnek és béketeremtőnek tartó győztes nagyhatalmak szeme előtt zajlik. Nem látják, nem akarják látni, de talán történelmi tudatlanságuk miatt képtelenek is rá, hogy meglássák, a mai katasztrófa fő oka 75 évvel ezelőtt alakult ki. Minden gonosz ellenére hinnünk kell a népek nemzetek közötti testvériségben. Hiszünk abban, hogy egyszer eljön egy jobb kor, amelyben nemzet nem nemzet ellen támad, hanem az ellen, ami ellen minden nemzet, amely minden nemzet nagy veszélye, az elnyomás és a rombolás szelleme. A színek együtt adják ki a képet, a hangok együtt adják a koncertet. És ha a népek vezetőit a társadalom és a természet törvényeinek ismerete és tiszteletben tartása irányítja, akkor talán eljön az az idő, amikor az emberi tudatlanság és a gonoszság által megvont mai határok helyett nem elválasztó, hanem népeket, nemzeteket összetartó erővonalak hálózzák be Európa térképét. Ebben a reményben, és ezért kell minden politikai erővel emlékeznünk a múltra, és emlékeznünk 1920. június 4-ére Trianonra. Köszönöm szépen Galbács úr emlékező szavait. A következő napirend előtti szóló dr. Kékes Ferenc frakcióvezető úr, átadom a szót. Köszönöm szépen polgármester úr, tisztelt közgyűlés, hölgyeim és uraim. Két tárgyban kértem napirend előtti szót. Az egyik tárgykör a társasházak fűtésével kapcsolatos szerződések megkötésének közelgő határideje a 1994 évi 33-as önkormányzati rendeletünk előírásai szerint. Az elmúlt hetekben, hónapokban meglehetősen széles körben, a társasházi képviselők körében és a lakosság körében is kellemetlen hangulatok alakultak ki ezzel a leendő és felajánlott szolgáltatási szerződéssel kapcsolatban. A jegyző úr előterjesztésével, illetve aláírásával május 8-án egy jogszabályértelmezési kérelem ment az ipari és kereskedelmi miniszterhez, amely azt az alapkérdést hivatott tisztázni, hogy vajon eme szolgáltatás szempontjából kitekinthető fogyasztónak a társasház közössége, mint társasház közösség, avagy pedig az egyes tulajdonosok. Számomra kicsit talán ilyen jogászi szemmel ez a kérdés lényegében nem kérdés. Úgy érzem, hogy a kezdeményezőknek igazuk van, úgy érzem, hogy nem teljesen megfelelő az önkormányzati rendeletünk, de hát ez egy egyéni vélemény, és megnyugtatónak tartom valóban azt az eljárást, amely egy szakmailag egészen kifogástalan és kiváló minőségű levél formájában ment el az Ipari Minisztérium részére. Azonban nem vagyunk abban biztosak, hogy az erre vonatkozó állásfoglalás megérkezik kellő határidőre, tehát június 30-ai határidőre. Nem vagyok bizonyos abban, hogy a megismert állásfoglalás alapján az esetleges rendeletmódosításnak a technikai feltételei fennállnak az időrövidsége miatt. Ezért én azt szeretném most indítványozni, miután napirend előtti hozzászólásban határozathozatalnak nincs helye a szervezeti működési szabályzat szerint, eme ténymegállapítások alapján, amelyeket az előbb mondtam, azt szeretném indítványozni, hogy a tisztségviselők fontolják meg a következő, mint egy két hét múlva a következő közgyűlésre a 1994 évi 33-as önkormányzati rendelet
legalább olyan színvonalú módosítását, amely ezeknek a szolgáltatási szerződéseknek a június 30-ai határidejét kitolná, elhalasztaná legalább augusztus 30-áig, illetve mindaddig, ameddig az ezzel kapcsolatos állásfoglalás meg nem érkezik, és ezzel összefüggésben a szükséges rendeletmódosítást meg nem tudja tenni a közgyűlés. Szeretném kérni továbbá, miután itt alapvetően jogi kérdésről van szó, hogy ebbe az előkészítő munkába az illetékes kommunális bizottság mellett a jogi ügyrendi bizottság is vonassék be. Ez az első tárgykör, amelyben napirend előtt szót kértem. A második tárgykör az a 52/1994-es önkormányzati határozatunk, amely az önkormányzat gazdálkodási költségvetési tevékenységének fejlesztéséről szól. Ebben a határozatban két olyan, olyan határidő van, amely naptár szerint tegnap lejárt. Az egyik határidő a május 31-ére szól, amely a polgármester hivatal működési, szervezeti és gazdálkodási tevékenységének az optimalizálására irányuló intézkedési terv kidolgozására szab határidőt. Ebben a tárgykörben nincs információm, nem tudom, hogy ez a igen fontos előkészítő munka milyen állapotban van. A másik ilyen fontos határidő szintén május 31-e, és a tárgykör talán még fontosabb és még bonyolultabb, az pedig az önkormányzati vagyon kezelésének, működésének jelenlegi gyakorlatára a hatásköri és tevékenységi átfedések megszüntetésére irányuló vizsgálódás lenne, illetve a szükséges döntések meghozatalának a határideje. Ebben a tárgykörben van annyi információm, hogy bizonyos előkészítő munkálatok folynak, azonban mindkét témakörben az idő előre haladtára tekintettel aggályosnak érzem azt, hogy a határidő lejártát követő egy hónapon belül, ahogy általában ez a praxisban, az önkormányzat praxisában lenni szokott, úgymond a lejárt ide, határidejű határozatok beszámolásában érdemben sor kerülhet ezek megítélésére. Úgyhogy szeretném javasolni, hogy amennyiben ezekben az ügyekben nem történtek meg a megtörténhető és szükséges intézkedések, ezek sürgősséggel történjenek meg, és kérem nagyon nyomatékosan, hogy az eredetileg elhatározott határidőket tartsuk meg ezekben a tárgykörökben is. Köszönöm szépen. Köszönöm. A másodikként felvetett téma ügyében az idézett határozat harmadik pontját kiemelve és arra válaszolva, amelyik arról szól, hogy a polgármesteri hivatal működését kell szervezeti és költséggazdálkodási szempontból felülvizsgálni. Ez a munka, ez folyik egyébként folyamatosan, és ebben az ügyben terveim szerint a következő közgyűlések valamelyikére, amelyik 15-én vagy 29-én lesz ebben a hónapban, nem tudom még az időpontját, valamelyikre mindenképpen terveim között szerepelt egy olyan anyagnak az előkészítés és megtárgyalás, amely ezt a kérdést szabályozza. Annyit hadd áruljak el, hogy különböző létszám és költséggazdálkodási koncepciók már elkészültek, ennek már vannak gyakorlati megnyilvánulása, és többek között ilyen a GESZ-nek a működéssel kapcsolatos, mondjuk egy újszerű álláspont, amelyben az eddigi gyakorlatot megszakítva egy jóval költségérzékenyebb, költségtakarékosabb megoldással gazdálkodik a gazdaságjárató szervezet. De mondom, a tényszerű adatokat majd szeretném a közülési tárgyaláskor majd ismertetni a közüléssel. E határozatnak a négyes pontja tartalmaz, amit a képviselő a második részében említett a felszólásának, ebbe az ügyben Papp Béla polgármester úr kíván reagálni az elhangzottakra. Tisztelt közgyűlés, tájékoztatásul annyit szeretnék elmondani, hogy a témával kapcsolatos jogi áttekintés a jegyzőiroda részéről megtörtént. A határozatban konkrétan megnevezett kérdések, tehát a vagyonkezelés profil tisztítására pedig valóban, ahogy a frakcióvezető úr elmondta, hogy folynak tárgyalások, előkészítő munkák, el kell ismernem, hogy május 31-ig nem alakult ki az a megoldás, amit kész
változatként, vagy hogy mondjam, minden oldal által elfogadható változatként a közgyűlés elé tudtunk volna terjeszteni. Van egy nagy tanulság az eddigi tárgyalásoknak, mégpedig az, hogy, és igyekszem finoman fogalmazni, hogy meglehetősen parciális érdekek jelennek meg a különböző gazdasági társaságaink részéről. Tehát ha úgy tetszik, a város mint olyan összegészébe vett érdeke nehezen érhető tetten azok között, az érdekviszonyok között, amit a tulajdonképpen a két GTA határozatban megjelölt harmadik szereplő, a vagyonkezelő iroda képvisel. Az előző tárgyalások, az előző hónap tanulságai alapján azt kell, hogy mondjam, hogy indokolt volt ennek a határozatnak a meghozatala, és indokolt ezeknek a viszonyoknak a tisztázása. Én úgy gondolom, hogy a június hónap még kelleni fog arra, de talán elegendő is lesz rá, hogy ezek a dolgok megnyugtatólag rendeződjenek, és tényleg egy olyan, a vagyongazdalkodásban ugyan szükségszerűen egy többszereplős rendszer maradjon meg, és tisztázódjanak le a különböző hatáskörök és a kompetenciák, viszont a nagy egészet, tehát a város érdekét maximálisan érvényesíteni kell nekünk ezekbe a viszonyokba. Még egyszer mondom, hogy most a tapasztalat az, hogy ez bizony sérül néha-néha, és egészen, hogy mondjam, nem kívánatos viszonyok alakultak ki a játék, idézőjelben játék némely szereplője között. Ennyibe szerettem volna a frakcióvezető úr fölvetésére reagálni. Köszönöm szépen a válaszokat. Én elfogadom ezeket. Azonban azt jegyezzem meg, hogy pontosan ezeknek a parciális érdekkülönbözőségeknek a minél kisebb mértékben való megjelenése véget tartom nagyon fontosnak, hogy ebben a tervező-szervező munkában a tisztségviselők és a közgyűlés illetékes bizottsága, illetve szakemberei, illetve a városháza szakemberei élen járjanak és határozzák meg azokat a célokat, sarokpontokat, amelyek között a döntések születhetnek, illetve hozzák meg a szükséges döntéseket. Köszönöm szépen! Köszönöm. Következő napirendet felszólva Meixner András képviselő úr, átadom a szót. Polgármester úr, képviselőtársak! Az előző hét végén Splitben jártam egy testvériskolai kapcsolatokon alapuló találkozón, ahol több közoktatási intézmény vezetővel együtt részt vettünk egy kulturális seregszemlén. Ott tartózkodásunk során fogadott bennünket Dinko Francini úr, Split megye alpolgármestere, és a beszélgetés során megkért arra, hogy tolmácsoljam azt, hogy a horvát emberek és a horvát kormány, és ezen belül Split megye vezetői is nagyon nagyra értékelik Magyarországnak mindazt a szerepét, amit a horvát menekültekkel kapcsolatban tett, és különösen kiemelte azt, hogy nagyra értékelik Magyarországon a megalakult kisebbségi önkormányzatok létét. Elmondta, hogy Split megyéje tulajdonképpen biztonságos, és azt üzente Pécs polgárainak, hogy szeretettel várják őket Splitben, Split megyében a nyáron, illetve bármikor később, mert a terület biztonságos. Ezen túlmenően kérte, hogy tolmácsoljam a város vezetőinek azt az üzenetét, hogy Split megye, illetve Split város, ami Pécssel körülbelül azonos nagyságú város, fel szeretné venni velünk a kapcsolatot mind kulturális, mind sporttéren, illetve gazdasági téren. Én ígéretet tettem arra, hogy ezt a tájékoztatót elmondom, és a város vezetőit felkérem arra, hogy a további lépéseket tegyék meg, és kérem polgármester urat, hogy ez ügyben majd fogadjon, hogy a részleteket meg tudjuk beszélni. Köszönöm. Köszönöm, csak annyit reagálnék az elhangzottakra, hogy valóban az utóbbi években, az utóbbi 3-4 évben nagyon sok irányból a világ minden pontjára érkeznek megkeresések a tekintetben, hogy a várossal nagyon sokan kívánnak felvenni különböző
jellegű és fajsúlyú kapcsolatokat a kultúra, a sport, az egészségügy és különböző területek vonatkozásában. Én általában azt szoktam mondani ilyenkor, hogy a város, sőt majdnem mindig ezt mondom, a város teljesen nyitott bármilyen kapcsolatok kialakítására, vagy a meglévők fejlesztésére. De én azt szeretném, mint polgármester, és ezt teljesen komolyan gondolom, hogy ebben nem a városnak kell az élen járni, nem a város vezetésének egész pontosan, hanem a városnak azt kell megtennie, hogy a városháza, a város közgyűlése, mint egy a súlyával mögöttesként jelentőséget az ilyen kapcsolatoknak és a magát a kapcsolatok kialakítását, azoknak a napi vitelét, az abban való ügyködést, azt a szereplőknek, tehát iskoláknak, a kultúrcsoportoknak, a színjátszóköröknek, és nem tudom kinek kell elvégeznie. Most is ezt tudom javasolni, tehát én magam nagyon örülök mindenfajta kapcsolatnak, személy szerint támogatom ezt, hogyha ilyen konkrét megkeresés érkezik, de én azt kérem képviselő úrtól, hogy ha vannak konkrét javaslatai és konkrét jelöltjei ennek a kapcsolatnak a vitelére, akkor ezekkel vegye fel a kapcsolatot, és ezt a személyes beszélgetést meg természetesen megoldjuk a közeli napokban. A következő napirend előtt is szóló Molnár Tamás képviselő úr. Köszönöm, polgármester úr. Tisztelt képviselőtársaim, a Jogi Ügyrendi Bizottság április 6-ai ülésén a 13-as számú határozatával egyezően körlevelet intézett az összes bizottság elnökéhez, illetve a bizottságokhoz, melyben hivatkozva az önkormányzati törvény 71. paragrafusában felsorolt megyei kötelező önkormányzati feladatokra, valamint arra a tényre, hogy ezekből jó néhányat Pécs városa, mint nem kötelező, de önként vállalt feladatot lát el. Ezek a feladatok 100 milliós nagyságrenddel terhelik a város nagyon feszített költségvetését. Kérte, hogy a bizottságok tekintsék át ezeknek a nem kötelező, tehát önkormányzatunkra nem kötelező feladatoknak a körét, és amennyiben ilyeneket találnak és támogatják a megyének való átadását, akkor a megyei egyeztető tanács elé terjesszék. Tudomásom van róla, hogy a megyei egyeztető tanács ezeket a témákat több intézmény vonatkozásában megtárgyalta, ám arról is tudomásom van, hogy a megyei tárgyaló delegáció nem azt a választ adta, legalábbis egyelőre nem azt a választ adta, amit vártunk, illetve amit reméltünk, hanem annál számunkra jóval kevésbé kedvező egyezkedésekbe próbált belemenni, érthető az ő szempontjából, hiszen anyagilag is terheli ezeknek az intézményeknek a ellátása. Ennek ellenére szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy ebbe az utcába ne menjünk bele, ugyanis a határidő lejár, ugyanezen törvény 115-ös paragrafusa 5-ös bekezdése rendelkezik arról, hogy mi a önkormányzatunk, vagy bármely más önkormányzat testületileg hozott álláspontja egy vonatkozásban, tehát a megalakulástól számított 6 hónapon belül kell önkormányzat közgyűlésének kimondania, és a megyei önkormányzatot erről értesítenie, hogy melyik nem kötelező feladatáról kíván lemondani a megyének a idézőjelben javára. Ezért ismételten és ezúton is felhívom a tisztelt bizottságokat, hogy tárgyalják meg ezt a témát, mert a törvény értelmében a következő, vagyis június 15-i ülésünk a legutolsó, amikor ilyen értelmi határozatot hozhatunk. Köszönöm. Köszönöm a nagyon tartalmas és valóban lényeges hozzászólást. Én azt tudom hozzáfűzni, hogy egy óra beszéltem nem sokkal korábban, ahol arra kértem, hogy az apparátus tekintse át, hogy melyek azok a területek, melyek azok az intézmények, ahol ilyen dologról szó lehet, és erre akkor egy konkrét javaslati csomagot állítsanak össze napokon belül. Köszönöm szépen. Kerény János képviselő úr, átadom a szót. Köszönöm a szót, polgármester úr. Jegyző úr a 3-as napirendi pontot visszavonta, mint előterjesztő. A vita során kívántam volna elmondani, amit most napirend előtt kell, hogy elmondjak. Közterületfelügyelet működését elősegítendő anyagilag a működésük feltételeihez való hozzájárulásra gondolom, és indítványozom, hogy újra bevezetésre kerüljön Pécs városában az EBADO. Az ebből származó bevétel egy részét a közterületfelügyelethez való átadása célszerűnek látszik.
ezzel talán a napirendi pont elhalasztásának az egyik gondja is megoldódik, az anyagi fedezet megteremtése. Itt szeretném elmondani, hogy ha visszakerül napirendi pontra ez a téma, a vita során kerüljön sor a rendőrség és a város között lévő együttműködési szerződés felülvizsgálatára is. Napirend előtt kell elmondanom és kérnem, hogy a közterület felügyeletről szóló rendelet megalkotása során a rendelet tartalmazza a vezető állására a pályázat kiírását. Köszönöm. Köszönöm szépen, akkor ajánlom az elhangzottakat a jegyzőr figyelmébe, hogy az előkészítő munka során, amikor is ezt a témát, amit ma éppen levettünk a napirendről, meg kell tárgyalni, akkor ezeket az elhangzott szempontokat az eljárásban vegyék figyelembe. Köszönöm, tisztelt közgyűlés, rátérve a napirend írott javaslataira és sorrendjére, elsőként beszámol a járt határozatokról címet viselő napirendi pont következik. Én ezzel nem kívánok kiegészítést hozzáfűzni. Van-e észrevétel kérdés a napirendi pont tárgyában? Ha nincs, akkor kérem a szavazást erről a kérdésről. Kedves nézőink, az elmúlt közgyűlési ülések által hozott döntések, határozatairól szól ez az előterjesztés. Tulajdonképpen itt a végrehajtásról jelentenek a különböző bizottságok és irodák, hogy a közgyűlés különböző döntéseit végrehajtották és megtették a szükséges lépéseket. 39 egyetértő szavazattal a közgyűlés elfogadta az előterjesztést. Köszönöm szépen. A másik napirendi pont rendelet tervezett a 94. költségvetés végrehajtásáról, ami az árszámadást tükrözi valójában. Tisztelt közgyűlés, előterjesztőként néhány gondolattal hat járjak az írásos anyaghoz kiegészítésül. Én két témakörre szeretném csoportosítani a mondandómat. Egyrészt arról szeretnék szólni, hogy ami egy technikai jellegű felvetés és észrevétel, hogy mi volt az oka annak, milyen okai voltak annak, hogy az árszámadás csak most június 1-én került tárgyalásra. Ugye már az államháztartási törvény előírásai szerint a beszámolót az éves költségvetésről, az árszámadásról a tárgyévet követő harmadik hónap végéig kell elkészíteni és a testület elé benyújtani. Azonban ezt meg kell előzni, szintén a törvény alapján a tárgyévi költségvetés, tehát esetleg a 95-ös költségvetésnek az összeállítása és a közülés által történő elfogadása. A parlament a költségvetéshez mindenképp alapot nyújtó 95 éve költségvetést, ez évre szóló költségvetést csak az év utolsó napjában, december utolsó napjában fogadta el, így nyilván a mi költségvetésünk előkészítése, és emiatt csúszást és késedelmet szenvedett. Tehát önmagában egy hónapos csúszással tudtunk csak ennek a határidőnek eleget tenni. És volt még egy ezen kívül és ezen túlmenő probléma, ami jelentkezett időközben. A kormány 1995. márciusában adta ki a 22/95 számot viselő kormányrendeletét, ami a költségvetési szervek gazdálkodásáról szóló kormányrendeleket módosított, és alapvetően változtatta a költségvetési előirányzatok tartalmi részét és a költségvetés szerkezetét. Tehát emiatt a korábbi előkészítésre az önkormányzatnak nem volt módja. És volt még egy ilyenfajta eleme a dolognak, ami ezt a késedelmet előidézte, hogy tulajdonképpen maga az anyag már készen volt májusban is, de a pénzügyiroda vezető úr azt a kérést tolmácsolta felém, hogy ő szeretné, hogyha lenne még egy körülbelül három hét arra célra, hogy át lehessen tekinteni az önkormányzat intézményi pénzmaradványainak az alakulását, aminek a magyarázata az volt, hogy amíg az önkormányzat felhasználható pénzmaradványa körülbelül 100 millió forinttal csökkent ebben az évben, addig az intézményi körökben, ha nem jelentősen is, de még nőtt is ez az összeg, tehát mindenképpen indokolt volt az, hogy ezt a folyamatot egy kicsit elemző jelleggel át lehessen tekinteni.
Tehát mindezen okok miatt, amit én most így három szempontba próbáltam összefoglalni, alakult ki az a helyzet, hogy az időponttól eltérően nem a törvény határidő szerint tudja az önkormányzat tárgyalni az árszámadással kapcsolatos kérdésköröket. Érdemben hozzászólva a napirendi ponthoz és picit megvilágítva a helyzetet, azt tudom mondani, hogy 94 esztendőben gyakorlatilag a közülés számára szabadon felhasználható költségvetési pénzeszköz nem maradt, ugyanis a felújítási és fejlesztési elkötelezettségek 120 millió 720 ezer forintra rúgtak. Mindezt úgy, hogy ez már egy csökkentett, egy redukált összeg, amit a Költségvetési Bizottság szorított le ilyen szintre. Tehát emiatt lényegében szabad pénzeszközünk nincsen, és nekünk azokat a pénzeszközeinket és forrásainkat, amik adódnak, azokat e körben kell lekötni, tehát az áthúzódó, ez évre áthúzódó beruházásokra és előzetes kötelezvényekre. Lényegében, ahogy is ezt írja is az előterjesztés első oldalán a szöveg, tulajdonképpen egy folyamatnak egyik állomásán vagyunk, ami avval jellemezhető, hogy egyre inkább csökkennek azok az áthúzó, illetve fennmaradó és előzévi gazdálkodásból felszabaduló pénzeszközök, amelyeket más célra a költségvetésbe fel lehetne használni. Ez is azt jelzi, hogy mindenképpen ugye a tavalyi évet áttekintve és idén erről döntve nem szabad tovább halasztani, amit már sokszor mondtunk, és erre ugye már van egy konkrét szerződésünk is, hogy az önkormányzat intézményszférát át kell világítani, és ennek eredményeként jelentkező intézkedés sorozatot meg kell hozni, hiszen enélkül a költségvetés számai és koncepció nem tartható sem idén, sem a következő években. Tehát újabb adalék arra nézve, hogy miért nem szabad ezt a munkát tovább halogatni. Az anyagban van egy határozati javaslat, amely azt tartalmazza, hogy ezt a kb. 120 millió forintos felújítást, fejlesztést milyen és kiadási oldalt, milyen bevételi oldalra lehet kompenzálni és egyensúlyozni. Ez lényegében négy elemből tevődik össze. Egyrésztről a Közemi RT 94 évi feladat elmaradása miatti bevételkiesés összegével, ez 61 millió 520 ezer forint, továbbá a 94 évi bérmaradványok figyelembevételve kialakult 15 millió 422 millió forint, 15 millió 422 ezer forint elnézést. Ezen kívül a céltámogatásból származó 21 millió 192 ezer forint, és az effektív pénzmaradvány 22 millió 626 ezer forint, ezek adják ki a 120 millió forintos kiadási oldalt. A másik oldal, amiről szeretnék szólni, az az, hogy az ötös számú elléklet tartalmaz azokat a kiadásokat, amelyeket az önkormányzat, mint felhalmozást, illetőleg beruházást az elmúlt évben, 94 évben produkálni tudott. Azért azt el kell mondani, és ez látszik is a számszaki adatokból is, hogy dacára a rendkívül szorító pénzügyi helyzetnek impozáns számok szerepelnek ebben a táblázatban. Így például, hogy kiemeljek egyet, például a kokáért a hetes sorszámat közoktatási beruházások címen a teljesült összeg 460,702 millió forint például, vagy a vízgazdálkodás területén nagyon sok utcában, a város különböző részein jelentős kifizetések voltak csatorna és vízvezetéképítés tekintetében. Jelentős összegek folytak tervezési céllal, és hadd ne folytassam, hiszen ennek a számok magukért beszélnek. Az anyag foglalkozik a kötvény és hitel kibocsátás feltételével, a harmadik oldal lapján található ez a fajta elemzés. Itt lényegében arról van szó, hogy
a 100 millió forintos összeg ebből már az elmúlt évben teljesítve lett, tehát ezt ennyivel csökkentve kell értelmezni, illetőleg a különböző időpontokban jelentkező, mondjuk egy technikai jellegű hitelek, azok pedig a napi finanszírozás biztosítására voltak szükségesek és indokoltak, ilyen módon ezek a költségvetésnek a végösszegét és sarokszámait nem érintettük. Tisztelt közgyűlés, én arra szeretném még egyszer felvinni a figyelmet, és ez nem függ szorosan össze az anyaggal, de még egyszer ad mondjam el, hogy tulajdonképpen az önkormányzat költségvetése mai nap is és minden bizony a következő időszakban is igen nehéz helyzetbe fog kerülni, ugyanis látható, hogy pénzmaradványok nem képződnek most már a következő esztendőkben, tehát nekünk a kiadási oldalon kell olyan fajta megtakarítást alkalmazni, hogy ez a tendencia ne folytatódik, magyarán a meglévő vagyonunkat nem szabad tovább felélni, és itt hadd mondjam el, nagyon szomorú szívvel, de el kell mondjam, hogy éppen tegnap olvastam a Napi Világgazdaság című újságban a kormány tézéseit a 96-os költségvetési évre, és ott ilyenek szerepelnek például, csak egyet ad emeljek ki, hogy az eszi a 35%-os arány, ami visszatér az önkormányzatot, eddig ebben az évben ez volt a rendszer, a következő esztendőben 15%-kal szerepel például a kokáért. Tehát nagyon észnék kell lenni, kedves uraim és hölgyeim, ezzel a zárszóval szeretném akkor a tervezetet vitára bocsátani, és hogyha vannak hozzászólások, azt szívesen veszem. Só László képviselő úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Bevezetésként csak kérdéseket szeretnék feltenni az anyaggal kapcsolatban. Két apró számszaki korrekciót szeretnék kérni, nem jelentősek, de tekintettel. Egyik a rendeletben szerepel. A rendelet harmadik oldalán, 9-es paragrafusban, ahol az eszközök, tárgyi eszközök felújítási tervének végrehajtásával kapcsolatban szereplő összeg az összes kiadás 10%-át jelöli meg. Kérem, hogy ezt módosítsuk 1%-ra, és tényleg csak a pontosan kedvéért. A további kérdéseim a zárszámadás előterjesztéséhez kapcsolódnának. Itt is egy apró pontosítás az első oldalon. A szöveg első, bevezető első részében szereplő 515 millió forint, ha egészen pontosak akarunk lenni, ez 516 millió forint, ha összeadjuk a tételeket. Ami a konkrét kérdéseimet illeti, az első oldalon az önkormányzat bevételének alakulásánál szerepel egy olyan megállapítás, ami aztán végül az egész anyagon végigvonul. A bevételi oldalunk ugye 163 millió forintos többletbevételt jelentett, a kiadásaink 284 millió forint megtakarítást jelentettek, ez összesen 447 millió forint plusz a tervezethez képest. Az lenne a kérdésem, hogy hogyan alakult akkor, hogyan állt elő az a helyzet az önkormányzat gazdálkodásában, hogy állandó likviditási problémákkal küzdött, a bankszámlán szereplő likvid összegünk gyakorlatilag ugye 100 millió forinttal tartósan csökkent, és különböző hiteleket is kellett felvenni, munkabér és készenléti hiteleket, hogy a működésünket biztosítani tudjuk. A következő kérdésem a kettes oldalon szerepel az utolsó bekezdésben, ahol a felhalmozás és tőkejellegű bevételek szerepelnek. Ez a megállapítás, hogy a tervhez képest 19%-ban valósult meg. Szeretném kérni, hogy ehhez valami indoklást kapjunk, hiszen ez olyan mértékű eltérés a tervhez képest, amit úgy érzem, hogy az egész anyag értékelése előtt indokolnunk kellene. Különös tekintettel arra gondolok, hogy ez mennyiben volt objektív, elháríthatatlan, valami Wismayer jellegű, vagy netán felelősei is vannak ennek az ügynek, hogy ez a költségvetési tétel ilyen rendkívül alacsony szinten valósult meg. Következő kérdésem a harmadik oldalon,
A beruházásokkal kapcsolatos összegek biztosítása és ezzel szemben az önkormányzat tényleges fejlesztési kiadásai szerepelnek. A bevételi összeg ugye 964 millió forint, a teljesítés 1 milliárd 649 millió. Az a kérdésem ezekkel kapcsolatban, hogy a felette lévő szövegben szereplő indoklás, hogy a nagymérvű kiesést államháztartáson kívülről felhalmozási célra átvett pénzeszközök csökkenése közüzemi RT miatt, ez valóban kiteszi-e azt a 700 millió forintot, ami a két szám között különbségként szerepel? Hogyan valósultak meg az elmúlt évben az önkormányzat fejlesztései? Tekintettel volt-e erre valaki időközben, hogy a bevételi oldal ilyen jelentős mértékben elmarad, ugyanakkor a kiadások változatlanul terv szerint folyhatnak tovább, és emiatt működési költségeket kellett igénybe venni? Tehát hogy történt ennek az évközi ellenőrzése, követése? Ugyanakkor ezen rész befejező mondatával kapcsolatban szeretnék egy megnyugtató értékelést kérni. Ez a mondat úgy szól, a fedezett hiányt egyedül az első lakáshoz jutók támogatásának normatív állami támogatásával, lefedezett hányadával lehet korrigálni. Nos, ugye az elmúlt évi adatok a táblázatból azt mutatják, hogy az első lakáshoz jutók támogatását szinte 100%-ban felhasználtuk, tehát azt nem érintette ez a korrigálás. Ugyanakkor ennek a jelen idejű megfogalmazása rendkívül zavaró, hogy érinti-e ez az ezévi lakáshoz jutók támogatásának összegét, és milyen mértékben. Következő kérdésem az ötödik oldalon szerepel a felhalmozás és tőkejellegű kiadásokra szóló a lap második felében, ahol szintén egy nagyon lényeges eltérés van a tervhez, költségvetéshez képest a kisajátítások összegét illetően. Itt ugye az 51 milliós előirányzattal szemben mindössze 8 millió forint szerepel. Ha egy mondatos kommentár tehetek ehhez, véleményem szerint ez nem kedvező megtakarítás, és lehet, hogy nagyon drága megtakarítási forrás. Mindenesetre a kérdésem az, hogy miért történt ez így, mi volt ennek az oka. Köszönöm szépen ezeket. Köszönöm szépen. Én egy technikai kérdéssel, vagy kérdéssel kezdem, megkérem Pirasanovics urat, hogy jöjjön ki ide mellém, és akkor itt a mikrofonnál adjon választ a felvetésekre. A zárszámadással kapcsolatban elsőnek föltett kérdésekre, akkor szeretném, illetve megpróbálom megadni a válaszokat. Mindjárt azzal kezdeném, hogy a két korrekció az teljesen jogos, mind az 1%-ra történő javítás, mind a kerekítés miatt az 515 millió, az 516 millió forint, ami a előterjesztésben szerepel. Ezen túlmenően viszont eléggé összetettek ezek a kérdések. Igazából ezt az egész zárszámolást komplexen kellene kezelni. Tény és való, hogy itt vannak olyan tételek, amiket meg kell magyarázni. Én úgy érzem, hogy ennyire részletekben menően egy ilyen szöveges előterjesztést megírni szinte lehetetlen, de azért van a közgyűlés, hogy ezeket itt föltegyék és megvitassuk. Mindjárt az első ilyen, hogy a többletbevételekhez, ugye a többletbevételek aránylag jól alakultak, ugyanakkor kiadás megtakarítás is volt, mégis azt mondjuk, hogy az előző évben likviditási problémánk volt egész évben. Ennek én úgy érzem, hogy az a magyarázata, hogy már a 94 évi tervezés folyamán olyan pakikat követett el az elfogadásnál a lakói közgyűlés, hogy a bevételek tervezésénél nem lett volna szabad
bizonyos előirányzatokat olyan szintre, szinten tervezni, mint ahogy terveztek. Most emiatt adódnak olyan előirányzat alakulások, amilyenek alakulnak, és amiket végül is kimutattunk, hogy bizonyos előirányzatoknál 19% megtakarítás van, illetve bevételkiesés, mint ez a ingatlan értékesítés, és ugyanakkor van olyan előirányzat a fejlesztésnél, mint ez az említett 8%-os, hát elvileg megtakarítás, de hát tulajdonképpen nem az. Szóval ennek véleményem szerint csupán ez a magyarázata, mert ezek technikai dolgok, hogy egy pénzügyi mérleget, egy költségvetést hogy hozunk egyensúlyba. Célszerű úgy egyensúlyba hozni, hogy a bevételi oldalt megpróbálom reálisan tervezni, és nem abból indulok ki, hogy a kiadási oldalon van 9 milliárd igényem, és akkor hozzá a bevételi oldalt megpróbálom föltupírozni. Igazából én ebben láttam a problémát, hogy én azt hiszem, ilyen, hát végülis ilyen tervezési módszerrel készült ez a költségvetés a 94 évi. Én csak bízom benne, hogy a 95 évinél megpróbáltunk reálisabban figyelni ezekre. Most ugyanakkor az előző években, tehát már 94 évet megelőző években igen jelentős pénzmaradványa bírt mindig az önkormányzat. Ezt mindig is figyelembe lehetett venni, figyelembe is vették, igen komoly elkötelezettségeket vállalva rá. Ami szintén azt jelenti, hogy pénzmaradványok felhasználásából valósultak meg adott esetben olyan létesítések, stb., amik folyamatos elkötelezettséget jelentettek a későbbiek folyamán, és mint működési kiadás folyamatosan jelentkezett, illetve jelentkezik most is. Ezekre igazából a bevételi oldalon nincs fedezet. Sajnos az a tény, hogy a pénzmaradványunk ennyire elfogyott föléte az önkormányzat, tulajdonképpen ebből a folyamatból következik egyenesen. Számomra, és a polgármester is említette, hogy a késés egyik oka az volt, hogy ennek a felülvizsgálatát kértem én, mert úgy éreztem, hogy ez nem mehet, hogy egy önkormányzati költségvetésben 75-80%-a az intézményi kiadások hát részesülnek. Úgy tűnik, hogy a közös tehervállalásból az intézmények mint egy kicsit kimaradnak, kívülemelkednek, és minden rosszat az önkormányzat, a központi költségvetés viszel, mert mint említette a polgármester is, itt a 100 millió forintos pénzmaradvány kiesés az mind a központi költségvetésben következett be. Intézmény szinten még egy körülbelül 15 milliós pénzmaradvány növekedés történt. Most, amint említettem, és amit a képviselő kérdezett, itt a 180 millió forintos kiesés, ez egyértelműen arra vonatkozott, hogy ott az eredeti bevételi előirányzatot szerintem túlzott mértékben állapították meg. Ennyi történt, valóban sok. Igazából ezek az összegek, amik ténylegesen hiányoznak, mert ezek lettek volna azok a készpénzbevételek, amik a likviditási problémáinkon tudtak volna segíteni. Ez gyakorlatilag mind az ingatlan értékesítési bevétel előirányzatnál volt ez a nagymérvű kiesés. A másik oldalon én úgy értelmeztem ezt a bevételi összeg 964 millió és az 1.649 közötti különbséget, hogy ez korrigálja az a kb. 200 millió forint, amire ugye gyakorlatilag, illetve részben állami támogatás is van az első lakáshoz jutók támogatása. Tehát ezt azt mondtam, hogy ezt a különbözetnek, ezt a részét nem az önkormányzat fedezi, hanem az állami támogatás. Tehát ez a különbség csökken akkor ezzel. A többi különbséget nem magyarázza meg mindösszesen az a három vagy négy tétel, mert, mint említettem korábban, az önkormányzat nem volt rászorítva arra, hogy a fejlesztések elfogadásánál, beindításánál figyelembe vegye azt, hogy milyen felhalmozás és tőkejellegű bevételekkel is rendelkezik az önkormányzat. A korábbi pénzmaradványok egyszerűen nem tették szükségessé, hogy ilyen formában elemezzék ezt a kérdést. Gyakorlatilag
Azt kell, hogy mondjam, hogy bizonyos működési bevételekből is finanszírozott az önkormányzat beruházásokat. Nem véletlen, hogy az ezévi költségvetésnél az alapkiindulás, az eredeti álláspontunk, a javaslatunk már eleve az volt, hogy csak annyi beruházásra tettünk javaslatot, amennyit láttuk, hogy tőke jellegű bevétele lenne az önkormányzatnak. Úgyhogy megpróbáljuk ezt azért valahogy korrigálni. Tehát a fedezetet részben, illetve ezt a különbséget részben ez magyarázza. A fejlesztések, igazából a fejlesztéseknél megint azt tudom mondani, hogy a fejlesztések legnagyobb része olyan, hogy több éves áthúzódó fejlesztés volt. Ezek voltak az igazán nagy kiadások, mind a vízgazdálkodási, mind a malomvölgyi szocotthon, stb. Tehát igazából, amiből az önkormányzat visszaléphetett, azt megtettük a 95 évi tervezés előkészítése során, amiket javasoltunk, hogy lépjünk vissza. Évközben ezek visszalépni a beruházásokból, fejlesztésekből csak olyan módon lehetett volna, hogy tudott volna az önkormányzat, ha vállalja azokat a retorziókat, amik ezzel járnak ott a kivitelezővel szemben. Nem vagyok benne biztos, hogy gazdaságilag még mindig nem ez volt a jobb megoldás, hogy igenis vállalta az önkormányzat, hogy ezeket véghez viszi. Hát egy 3 éves beruházás nem lehet abba hagyni 80%-os teljesítésnél. De mondom, hogy a 95 évnél az induló, az eredeti költségvetés összeállításánál ezeket maximálisan igyekeztünk figyelembe venni, hogy amikre nincs szerződés az önkormányzatról, bár jó lehet korábbi már született döntés határozat, ezekből igenis lépjen vissza a közgyűlés, és merje azt mondani, hogy akkor ezeket már nem vállalja föl. Én ezt konkrétan, hogy a kisajátítások elmaradása mi miatt következett be, erre sajnos nem tudok választ adni, mert ez csak a pénzügyi lebonyolítását végezzük. Úgyhogy ez az egy, amit nem tudok megválaszolni. Volt még? Én azt hiszem, hogy nagyjából végigmentem. Ott a képviselő kérdezett, ugye? Persze, ha valami elmaradt, azt kérem, hogy elezze a képviselő úr. Köszönöm irodavezető úr tájékoztatóját, és rendkívül nehéz helyzetben vagyok, ugyanis azok valóban magyarázatok, amiket ön elmondott. Ezzel együtt magát a tényhelyzetet nem tudom elfogadni, és nem a válaszokat. Köszönöm szépen. Köszönöm, Bödő képviselő úr. Köszönöm, polgármester úr. Örömmel olvastam az előterjesztésben, hogy 326 millió forint maradvány képződött. Aztán később tökéletesen megnyugodtam, mikor tovább olvastam, hogy lényegében ugye ez a pénz már ugye nincsen. És ugye ez derült ki a polgármester úr szóbeli előterjesztéséből is, hogy különböző fontos kérdésekre, dolgokra ez a pénz már el lett használva. Most innen ered a kérdésem, hogy milyen reményeket táplálhat a sportbizottság arra, hogy a prioritási listán szereplő 20 millió forintot ebben az évben, ugye ha maradvány nincs, hogy valamilyen módon megkapja, vagy nem. Most ez azért fontos ez a kérdés, mert akkor a sportbizottságnak hát ennek megfelelően kell dolgozni a következő időszakban, és hát különböző programokat kell, hogy kidolgozzon. Már gondolok itt ilyesmire, mint menekülési útvonalak, meg nem tudom. Köszönöm szépen. Igen, hát teljesen megértve a bizottság elnök úr aggályait, és nem akarom kisebbíteni azokat, én azt a választ tudom erre adni, hogy tulajdonképpen amikor mi prioritásokról beszéltünk a költségvetés elfogadásakor, akkor a prioritásainkat alapvetően nem a maradvány pénzekre alapozva tettük meg, és javasoltuk a közgyűlésnek, hanem ez az éves működéssel összefüggésben vélt, vagy remélt bevételeinkhez igazodó prioritásokat tükröz. Tehát én abban bízom, és most más nem mondhatok, és más nem tehetek, mint hogy az önkormányzat hátralévő 7 hónapjában, ebből az évből olyan bevételt tudunk produkálni, és olyan megoldások születnek itt a pénz felhasználása területén, amelyek ezeket az elsőbséget élvező területeket finanszírozni tudják. Nyilvánvaló, hogy ez csak olyan módon képzelhető a technikai értelemben, hogy a
közülésnek a költségvetését módosítania kell. Ez minden bizonnyal nem kikerülhető egyébként, tehát az évfolyam lehet, hogy többször kell majd még módosítani a költségvetésünket, és ezekkel a technikákkal talán én remélem, hogy meg tudjuk azokat a pénzügyi lehetőséget teremteni, amik az ilyen fajta igényeket, mind amit ön is említett, teljesíteni tudjuk. Van-e még hozzászólás a napirendhez, a napirendi ponthoz? Troska képviselő úr, tessék. Köszönöm a szót, polgármester úr, képviselőtársak. Én bevallom, hogy hosszú ideig vártam arra, hogy igazán elemzően ezt a zárszámadást azok az illetékesek, akik ennek döntési ciklusában is részt vettek, nagyon elemző módon megmagyarázzák. Én azt gondolom, hogy a vitakultúránk jelenlegi fázisában az lesz az igazán eredményes, hogy azok, akik nem tudták befolyásolni ezeket a döntéseket, kérdéseket tegyenek fel abból a célból, hogy ez a kissé eklektikus anyag világosá váljon sokunk számára. Én azt gondolom, hogy akkor lesz eredményes a mai vitánk, a válaszok minőségének felelőssége és konkrétsága döntő lesz. Szóval szeretném, és itt most már a hallottak alapján ki kell mondanom, hogy a válaszok komolyságát egy kicsit a bookmaker irodához hasonlítanám, ahol mindenre lehet fogadni és mindent lehet mondani, de ennek felelőssége mindig a fogadóé, tehát ha elfogadta a választ, akkor igen, ha nem, akkor nem. Nem célom a részletekbe belemenni is. Éppen ezért bizonyos problémaköröket szeretnék kérdésként feltenni, amelyekre az előbb említettek alapján rendkívül konkrét, exakt válaszokat kérek. Polgármester úr említette, hogy az AHT 82. paragrafus a határidőt szab, és ugye ennek még olyan oka is volt, hogy ez nem történt meg, hogy márciusban törvénymódosítás történt. Igen, amit majd körülbelül két hét múlva vezetünk át a költségvetésünkön, mert eddig erről nem beszélt senki. A költségvetés tulajdonképpen igazán és teljesében ennek nélkülözésével zajlott és történt meg. Na most én arra hívnám fel a figyelmet, hogy ez az önkormányzat megkövetően 130 alrendszerrel dolgozik, ilyenfajta határidő fegyelmezetlenséggel, ha ez átterjed erre a rendszerre is, egyszerűen kezelhetetlen lesz a probléma. A másik kérdés, ami személy szerint azért érint, mert sajnos abba a rétegbe tartozom, akik úgy hívnak, hogy tanár vagy pedagógus, és valahol egész eddig mindenki ezen akarta elverni a port, hogy azért megyünk itt csődbe, mert hát ezek a pedagógusok vannak. Én nagyon konkrétan a következőt kérdezem. A 94-es évben történt önkormányzati döntés, amely a 220 millió forintos állami kamatmentes hitel felvételéről vagy nem felvételéről szólt, mennyi többletkiadással járt az úgynevezett kötvénykibocsátási tranzakcióval. Továbbá, ugyanebben a műfajban szeretném kérni, hogy a halogató taktika, a gyesen lévő és az F kategóriák peresügyeiben mennyire terhelte meg ismételten a döntéshozó költségvetési kiadásait. 93-94-es a következő kérdés, és szeretném tagolni őket. A 93-94-es gazdasági évben megközelítően 1 milliárd guruló forint értékű költségbe került az, hogy az önkormányzat különböző arrendszereket, termelő arrendszereket hozott létre. BT-ket, KFT-ket, egyebeket. Ez az árszámadás nélkülözi ezen arrendszerek pénzügyi mérlegét, bizonyos adatokat behoz bele, amely azt gondolom, hogy az itt ülők többségének semmi nemű információt nem ad. Azt gondolom, hogy végig kellene gondolni ezt a kérdést, és bevallom, hogy efajta szerkezet és gazdálkodásból a tékozló fiú és apa esete jut eszembe, aki ugyan jól keres, de arra költi pénzét, hogy jól éljen, de az összetört autót, a betört ablaküveget, letántán a bíróság által megállapított gyerektartást mind az apja nyakába varja.
Valahogy így működik ez a rendszer, azt gondolom, hogy ez a fajta tisztátlanság nem tudja a képviselőtestület, és kérem, lehet, hogy én vagyok egyedüli ebben a tájékozatlanságban, bizonyára majd a válaszokból kiderül. Nem találtam a tisztségviselők számadását sem. A költségvetési rendelet 18. paragrafusa leírja, hogy ebben az anyagban szerepelni kell. Bár nem sokról van szó, azt gondolom, éppen ettől függően jelentősége lényegesen fontosabb. Az előbbiekből következően a fajta érthetetlenség, hogy a részesedés 7,5 milliárddal nőtt, a haszna meg, a kassa meg üres, szinte érthetetlen, megmagyarázhatatlan. Vagy a működésből elvont, amit a pénzügyi irodavezető úr kimondott, a működésből elvont fél milliárdnyi, hogy kerül visszapótlásra, mert felhasználtuk felújításra, illetve beruházásra. És végezetül van egy számomra érthetetlen probléma. Mégpedig a következő. Mit keres a zárszámadási határozati javaslat között az úgynevezett előirányzati megvonás? Ez a kérdéskör a költségvetés módosításának témája, és az ide behozott becsempészet helyzete, azt gondolom, ismételten egy rossz döntést eredményez. Tudnélik, a másik részről polgármester úr nagyon egyértelműen elmondja, hogy bizonyos felülvizsgálatok június 31-ével zárulnak, és ezutáni helyzetet lehet megítélni. Na már most hogy lehet megítélni? Mondjuk június 18-án a közgyűlésnek azt, hogy majd mit von el. Egyébként szeretném itt elmondani, hogy ennek a felülvizsgálatnak az eredményeit én is egyetértve fogom ebben a közgyűlésben interpretálni, mert egyet fogok érteni vele, mert exaktok lesznek. De addig alig tudom megérteni mindezeket. És végül szeretném elmondani azt, hogy szeretnék ezekre a kérdésekre nagyon konkrét választ kapni. Szerettem volna hallani azt, hogy ebben a közgyűlésben a pénzügyi és ellenőrzési bizottság elnöke, akit ez a Magyar Királyi Állam és önkormányzat azért fizet, hogy a költségvetés végrehajtásának mindenfajta fázisát elemző módon értékelje, mindez ideig még nem hallottam. Szerettem volna a példabeszédét hallani, hogy abból én már a feltett kérdéseim közül sokat kihúzzak. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a képviselő kérdéseit. Én most tényleg nem piszkálódásként mondom, én csak egyszerűen felvetem azt, hogy én tudomásom szerint ezek a dolgok nagyon sok körben, nagyon hosszú megbeszéléseken témái voltak a költségvetési bizottságnak. És én úgy tudom, hogy a bizottság ezzel az anyaggal végül is egyetértett. Tehát én ezt a kétféle beállítást nem látom egészen tisztán, de én nem is kérek erre választ, csak úgy felvettem, mert ezt nem egészen értem. És azért nem tudom azt sem, amit felvetett a képviselő megmagyarázni, hogy amit ön úgy fogalmazott, hogy ez az előirányzati megvonás, azt hiszem ezeket a szavakat használta, hogy ez mit jelent. Tehát a bizottság döntött így, hogy erről e témában itt kell döntenünk. Tehát én erre nem tudok mit mondani. Én is így lettem felkérve erre gyakorlatilag. Na most az érdemi válaszok köréből én hadd emeljem ki azt, amit végülis elmondta az irodavezető úr, és ezt csak meg lehet erősíteni, mert valóban így történt, hogy az elmúlt évben egy olyan helyzet állt elő, hogy lényegében az igények azok igen nagymérvűek voltak, tehát nem csökkentek, nem változtak lefelé a korábbi évekhez képest, sőt jelentősen növekedtek, és amikor az évelei tervezés és költségvetési egyeztetések folytak, akkor mi bevallom önkritikusan, most már utólag nézve túl kedvezően ítéltük meg annak a lehetőségét, hogy az ingatlan eladásokat hogyan tudjuk az év folyamán 94-ben realizálni. Ez az elvárás sajnos csak töredékében valósult meg, tehát ez jelentette azt, hogy tulajdonképpen a kiadási oldal az maradt változatlan, a bevételi oldal pedig csökkent. Ezt a bevételi oldalt kellett pótolni különböző egyéb források bevonásával, és ekkor került sor a kötvény kibocsátásra, ami azért volt abban az időszakban kedvező, mint a készpénzes hitelfelvétel, mert a feltételei egész egyszerűen kedvezőbbek voltak, ami most egyébként nem áll fenn. Tehát most könnyebb vagy célszerűbb lenne készpénzt fölvenni, mert annak a feltételei most kedvezőbbek. Ez egy akkori helyzetnek volt az eredménye.
ezért is kell egyébként a kötvényeket áttransformálni majd készpénzes hitelekké, amiről már szólt a költségvetés vitájakor is ez év elején. A két dolog, tehát hogy miért nem vettük fel a kedvezményes hitelt és miért mentünk bele kétes perekbe, ugye az F kategóri és a gyesen lévők ügyeiben, hát ez megint csak olyan dolog, hogy akkor abban a szituációban a politikai helyzetet akkor elemezve, az akkori közgyűlés úgy döntött, hogy ezeket a lépéseket így kell megtenni. Nagyon komoly viták folytak egyébként abban az időben, és ezt lehet utólag okosan nyilván kritizálni, és erre nyilván megvan a mód, és ezt nem akarom visszautasítani, mert ezt így is kell. Csak akkor az akkori közgyűlés más felállásban, más szereplőkkel, más feltételek között ezt a döntést hozta meg. Hát nem tudok ennél jobbat mondani. Hát ezt én vállalom, mint az akkori közgyűlés tagja természetesen, de ennél többet nem tettek sajnos. Tehát ez volt az akkori döntésünk, és akkor különböző, utalva itt most a gyers és az F kategóriás perekre, különböző szakértőkkel, jogi szakmában járatos témakörben otthonos szakértőkkel tárgyalva azt a benyomást szereztük, az volt a határozott véleményük, hogy érdemes belemenni ezekbe a perekbe, mert ezeket az önkormányzat meg fogja nyerni, tévedtünk, a bíróság másként ítélte ezt meg. Tehát ezek olyan dolgok, hogy nyilván az ember nagyon nagy dilemmában akkor, amikor a döntést megelőző szituációban állást kell foglalnia, és nyilván sokkal könnyebb utána ezt utólag már kritizálni. Ez történt sajnos. A tisztségviselők felhasználása ügyében úgy tudom, hogy a múlt év végén leadta mind három tisztségviselő azt, hogy milyen forrásokat, hogyan, milyen célra használt fel, úgyhogy ez szerintem megtörtént, tehát ebben nem hiszem, hogy itt kellene ezt keresni, de nagyon szívesen ezt megmutatom bárkinek, aki kíváncsi rá, fogom küldeni a képviselő úrnak is, ha ez netán nincsen meg, de ez megtörtént. Én most átadnám a szót a irodavezető úrnak, hogy nyilatkozzon a szakmai kérdésebb, amit nem mondtam, hogy mi az ő válasza. Igen, köszönöm szépen, polgármester úr. Itt mindjárt az elején a határidő csúszásra vonatkozóan tett megjegyzést a képviselő úr. Ezzel kapcsolatban ott igazából az átvezetésekkel kapcsolatban, és szeretném azt elmondani, hogy ez nem egészen úgy van, tehát az rendben van, hogy mi a rendeletünkön most fogjuk átvezetni, viszont az álmháztartási törvény értelmében az álmháztartási információs rendszerhez kapcsolódóan ezeket a módosításokat minden intézmény szinten, polgármester szinten akkor nekünk azonnal ki kell dolgozni teljesen új költségvetési szerkezetben. Igazából én erre utaltam, amikor emiatt volt egy kis csúszás. De ezt az intézmények is megcsinálták, és az úgy is jelentik le felénk, ahogy ezt kell előírják. Még a KJT hitelfelvétel kapcsolatban annyit szeretnék jelezni, hogy nyilvánvaló, hogy ez számszerűleg, ha nem is egész pontosan, de nyilván ki lehet mutatni, hogy a kamat különbözetek miatt az önkormányzat hát mennyit vesztett itt. Annyit azonban szeretnék még elmondani, hogy következő évben 96-tól viszont a fel nem vett hitel után az önkormányzat meg fogja kapni a kamattörlesztést, tehát akkor nekünk lesz egy bevételi forrásunk, amivel szemben nem volt kiadás. Igazából nem értettem a Troska képviselőnek itt a gyesre vonatkozó megjegyzését ott, hogy ez a költségvetés mennyire érinti, ezt nem egészen értettem, hogyha esetleg ezt tisztáznánk, akkor az jobb lenne. Hogy mennyiben befolyásolja a költségvetés. Tulajdonképpen a gyesen lévők 13. havi fizetéséről van szó. Hát ez törvényi előírás. Ez elvileg a költségvetéseknek tartalmaznia kell, hogyha nem, akkor ugyanúgy valamilyen módon pótelőirányzatként valamilyen fedezetet kell biztosítani. Tehát ezt elvileg meg kell oldani. Hát ezt a költségvetésbe le kell kezelni. Ezt külön kivenni belőle szerintem nem szabad. De elvileg ezt kezeljük is. A gazdasági társaságok, hogy nem szerepelnek a mérlegbe, szerintem annak egyrészt az az oka, hogy a társaságok mérleg szerkezete az teljesen más, mint az önkormányzaté. Ilyen formában nem is tartom célszerűnek, ha most beépítenénk őket, arról nem beszélve, hogy általuk a mérleg elfogadás határideje május 31-e, tehát itt időpont, terminus problémák is vannak, mert általában ezek a gazdasági társaságok bizony igencsak a vége felé szokták elkészíteni a mérlegeiket.
én sokkal elfogadhatóbbnak tartaná azt, hogyha a közgyűlés bekérni ezeket a mérlegeket, és beszámoltatná ezeket a gazdasági társaságokat. Egy az egybe beépíteni, én nem tartom szerencsésnek. Ugyanakkor, amit szerepeltetni kell, azt nyilván be kell hozni, és ilyen egyik tétel, amit a képviselő kiemelt, hogy ez a vagyonmérlegben szereplő egyik tételünk, hogy a részesedések miért nőttek. Azért nőttek, mert igazából a gazdasági társaságokba átkerült vagyon szerepeltetjük mi ezzel a fogalom alatt. A határozati javaslattal kapcsolatban pedig azért javasoltuk akkor a Költségvetési Bizottságon, hogy kezeljük ezt így, mert igen, az áthúzódó fejlesztéseket, amennyiben azok kötelezettségek, tehát mint ilyen elvileg a pénzmaradvány elszámolás során kell rendezni valamilyen formában, de tekintettel, hogy a pénzmaradvány nem elég, tehát az önkormányzat pénzmaradványa nem elégséges ennek a kezelésére, azért született ez a javaslat, hogy akkor igenis próbáljunk meg bevonni olyan tételeket, amik ugyan költségvetési módosításnál is bekerülhettek volna, de akkor a fejlesztések, áthúzódó fejlesztésekre nem maradt volna elég fedezet, és így mint ilyen hiányos lett volna a költségvetés, és ezt az államháztartási törvény értelmében nem lehet elfogadni ilyen formában. Tehát ez tulajdonképpen ez egy átmeneti, áthidaló megoldás. Köszönöm szépen. Köszönöm, alpolgármester úr, kérdezni. Tisztelt közgyűlés, egy kicsit úgy érzem magam, mint érettségim van, hogy valamelyik egyetemi vizsgán utoljára, hogy megcsináljuk a tételt, és utána a professzor úr bármit kérdezhet. Hát ez a költségvetés, zárszámadási vita is egy ilyen elég érdekes műfaj, mert minden képviselő egy jó erős hete kézbe kapta ezt az anyagot, 10 milliárd, több mint 10 milliárd forintnak az elszámolását, ami sok-sok ezer, vagy a mögötte levő sok százezer adatból áll, és bárki valóban bármilyen csoportosításba kérdéseket tehet föl, amire az asztalnak ezen a felén ülők vagy tudnak kapásból válaszolni, vagy nem tudnak kapásból válaszolni. Csak egy példát mondjak, ugye elhangzott egy kérdésben egy állítás, hogy ez a 93-94-ben a bizonyos alrendszerek, KFT-k, stb. 1 milliárd forintba kerültek. Na most a legjobb jó indulattal se tudok erre válaszolni, mert nem vagyok biztos benne, hogy az állítás igaz, hogy ez 1 milliárd forintba került. Tehát nem tudom, hogy mi a jó módszer egy ilyennek a tárgyalására. Ezek megtörtént dolgok, valóban meg lehet kérdezni, és ha tudunk, itt válaszolunk rá, ha nem, akkor hát ehhez idő kell, vagy nyilván kellett volna, és egy pénzügyi bizottság, vagy költségvetési bizottság, amelyben a közgyűlés összes képviselői csoportja szerepet kapott, az megtehette volna nyilván, hogy előre megkérdezve, és hát hogy mondjam, nem ebbe a kínos szituációba sodorva tisztségviselőt, irodavezetőt, mert még egyszer mondom, hogy nagyon sokféle kérdést lehet föltenni, amire most itt kapásból nem fogunk tudni válaszolni. Akár nagy összefüggések, akár egy konkrét dolog, hogy mennyi a 220 milliós hitelfelvétellel keletkező kár. Valamennyi, vagy van kár, vagy nincs kár, nem lehet ezt így megmondani. Tehát látványos kérdések hangzanak el, nem tudom, hogy azzal az igénnyel egyáltalán, hogy erre érdemi válasz keletkezzék, vagy csak azért, hogy hát egy eléggé hosszas és tartalmas vita folyjon a dologról. Vagy tovább példálozva, hogy azt hiszem, hogy a Költségvetési Bizottság ülésén a képviselő úr egy mondatába került volna, hogy uraim, az árszámadás tartalmazza a tavalyi tisztségviselői beszámolót, és akkor bekerült volna minden probléma nélkül. De hát nem került be, úgyhogy egy biztos, hogy a költségvetési zárszámadásban levő dolgok, hogy úgy mondja a múltidő, ennek a tapasztalatait már a 95-ösben, de a 96-osban is mindenképpen be kell építeni, és én azért kérem, hogy ha valakiben kétségek is vannak annak a tekintetében, hogy az előző évi gazdálkodásnak voltak hiányosságai, nyilván voltak, hisz ma úgy tűnik Magyarországon se gazdálkodó szervezet, se költségvetés, se városi költségvetés nem bír teljes optimális módon működni, hogy a végszavazásnál arra legyen tekintettel, hogy van ennek az árszámadásnak egy eleme, ami már a jelent érintés, ez a pénzmaradvány kérdése. Én úgy tudom, hogy ha a mostani zárszámadás sérül olyan módon, hogy nem kerül elfogadásra,
akkor alapvetően a pénzmaradványok további kezelésének vagy sorsának a kérdése az, ami igazából gondot okoz. Elsősorban az intézményeknél, hisz ott elég nagy mennyiségű pénzmaradvány mutatott ki az árszámadás. És még egy megjegyzés szabad legyen ehhez a témához, hogy elolvasva az árszámadást, tulajdonképpen az a benyomásom támadt, hogy a korábbi, de talán ez érvényes az ezévi költségvetés tervezésére is, onnan indult el az egész, hogy van egy intézményi rendszer, van egy intézményi struktúra, itt tudunk emelni, nem tudunk emelni, de minimum megmaradt, és a maradék elven részesült a városüzemeltetés, aminek az áldásos hatásait már most élvezük, hála a nagy májusi esőzéseknek, amikor a fű derékig nől. Nem vagyok róla meggyőződve most így kapásból, vagy megpróbálni emlékezetből fölidézni az idei költségvetést, hogy jó szívvel nézünk ki az ablakon akkor, amikor esik a hó, mert nem vagyok biztos benne, hogy a csökkentett városüzemeltetési kiadások fedezetet nyújtanak erre. Tehát a lényeg az, hogy a maradék elv, ugyanis mind a két dolog nagyon fontos. Fontos az intézményi struktúra, és fontos a városüzemeltetés. És még egyszer mondom, az árszámolás tanulsága az számomra, hogy úgy tűnik fontosabb volt az a rendszer, ahol élő emberekkel állunk szembe, akár 1000 vagy 10 000 számra, és sérült a másik egyébként rajtunk szintén számon kért dolog, a városüzemeltetés. Tehát én nekem a kérésem az lenne a képviselőtestülethez, hogy a kritikai észrevételekkel, a esetleges jogos vagy kevésbé jogos fölvetésekkel együtt szíveskedjék megszavazni ezt az árszámadást. Köszönöm szépen. Körömi Attila. Tisztelt közgyűlés, én részbe csatlakoznék, de onnan indítanám mondandómat, ahol Papp Béla közepén tartott, mondandója közepén. Mégpedig ugye lehet, és a Troska Gyula fölvetésre szeretnék válaszolni, tehát konkrétan. Tehát én azt hiszem, hogy jó lenne, hogyha a testület világosan látná, hogy független, hogy honnan került be a közgyűlésbe, akár nyugdíjas egyesülettől, akár köztársaságpártól, akár bármely más parlamenti pártól, itt városi pártpolitikusként dolgoznak, márpedig akkor kétféle kérdést lehet, tudok én elképzelni, illetve ezeknek a kombinációját még harmadikként. Lehet tényszerű dolgokat kérdezni, amit Só László megtett, megkapta rá válaszokat, politikailag nem fogadja el, ugye költségvetés számszakilag elfogadja, ez egy teljesen korrekt lépés, és föl lehet tenni úgy szakmai bőrbe bújtatott kérdéseket, hogy azok politikai kérdések. És nem lenne jó becsapni a választópolgárokat, tehát nem lenne jó a homályt tovább dagasztani. Én azt hiszem, hogy abban vagyok partner, hogy a mai magyar tanulás alatt lévő demokráciával sokkal jobban teszi mindenki, hogyha nevén nevez dolgokat, mert akkor állítja tisztességes választás elé az embereket, amikor döntéseket kell hozniuk. Én teljesen világosan látom, persze nehéz megfelelni annak a szerepnek, hogy nincs kétféle szocialista párt, tehát hogy ugye a szocialisták vezette kormány nem éppen barátságos lépéseket tesz az önkormányzatok felé. Helyben pedig nyilván meg kell küzdeni azzal a feladattal, de teljesen normális dolog, hogy mint szocialista párti képviselő meg kell próbálni olyan retorikával élni, hogy helyben éppen a másik szint tűnjön föl. Piszok nehéz feladat, nyilván vagy meg lehet vele birkózni, vagy nem, csak mondjuk ki, hogy erről van szó. A kérdések alapján van erről szó. Só László kérdése alapján nem erről van szó. Ott ő kicsit ügyesebben csinálta. És most a konkrét kérdésekre szeretnék néhány választ adni. Szóval tényleg az nem jó módszer, hogyha mindig 4 éves fordulókor az előző év költségvetési végrehajtását, azt az ugyanan bekerült képviselők, a volt itt nem ülő képviselőkön, illetve a két testület részhalmazán kérik számon. Tehát ez nem az a vita. Itt a polgármester úr felel a költségvetés végrehajtásáért, polgármester úr mögött van ilyen-olyan valamiféle többség, és nyilván, hogy szakmai vitákat el lehet folytatni különböző nézőpontok alapján, hogy Troska Gyula helyesnek tartja ezt a számsort itt ebben a tételben számszakilag, ezért az irodavezető úr felel, politikailag, ezért pedig a polgármester úr felel. De ugye volt, aki elhangzottak konkrét kérdések, és ebben részben már válaszok is elhangzottak. Tehát, hogy miért nem vette fel akkor a
városa készenléti hitelt. Volt egy pénzügy technikai válasz, hogy azért, mert egyébként ebből bevételei lesznek, és akkor úgy ítélte meg, hogy azok a bevételek várhatóan nem lesznek kisebbek, nagyobbak sem. Körülbelül ugyanazok lesznek, mint hogy ezeket törleszteni egyébként, és akkor valamiféle hasznot húzna belőle. Volt egy másik indoka, hogy az előző testület határozaton úgy látta, hogy az intézmények működéséhez nem hajlandó hitelt fölvenni. Azért, mert a hitelt ahhoz szokás fölvenni, az ember fejleszten és beruházzon, és a kötvény kibocsátással pedig azért élt, ugyanezt nem konkrét beruházásokra vette föl, hanem a folyamatban lévő beruházások folyamatos finanszírozására vette föl. A kérdés az, hogy ez sikerült vagy nem sikerült. Nyilván erre lehet válaszokat adni, szerintem csak részben sikerült egyébként. Tehát ezzel akkor azért nem éltünk. Fölvetette a Gyes kérdését, vagy megint egy homályos kérdés volt, minthogyha valaki valakitől nem kapott volna meg valamit, és ezért valaki felelős lenne. Így van. Volt munkaügyi vita, majd a Gyes, a 13. havi Gyesek kifizetésre kerültek. Ez a válasz. Lehet, hogy egy hónapos késéssel, lehet, hogy nem túl jó szájízzel vált el a Gyesen lévő kismama az önkormányzattól, amikor ugye lezárultak ezek az ügyek vagy perek, a pénzt megkapták. Még egy nagyon fontos dolog, amit, tehát én magam is úgy hittem 1990-ben, hogy nagyon gyors változásokat lehet elérni. Tényleg őszintén hittem benne, meg kell látni, folyamatokról van szó. Szóval ne áltassuk magunkat, itt folyamatokról van szó, és a következőkkel tudom indokolni, és ez már néhány fölvetett egyéb kérdésre válasz. Tudnélik, az előző testület, és akárszó el lehet ezt persze mondani, de ilyen vitákor mindig el kell, nehogy bárki azt gondolja, hogy ez egyszer aktuális, egyszer nem, hogy az előző testület nem az önök felelősségére, az előző rendszer felelősségére, X összegű, körül 700 millió forint összegű hitele vette át a várost. Itt két cél volt. Egy, lehetőleg hitelmentesen tudjon működni, akkor is, hogyha megszakad ebbe a feladatba, és akkor is, hogyha különböző abszolút pénzügytechnikai machinációkba kell belemenni, igenis hitel nélkül, vagy hitelfölvétel, jelentős hitelfölvétel nélkül adja át a következő testületnek. Másik pedig, hogy a közben az elmúlt ciklusban született új törvényeknek megfelelően az önkormányzat működésének lerakja az alapjait, hiszen 90-ben ez az előző testület nem tudott elkezdeni úgy működni, hogy volt egy világos rendszer. 92-ben fogadta el a parlament a vagyonátadásról szóló törvényt, a ciklus közepén. A ciklus közepéig a városnak nem volt vagyona. Volt, csak nem tudott hozzájutni. Tehát magyarul azért mondom, hogy ezek folyamatok, mert ha semmi más nem ért el, az előző testület, és belementem abba a hibába, amit a Troska úr felvetett. Nem akartam. Ha semmi más nem érte az előző testület, csak annyit, hogy nem kézrendítő Jánosként asszisztált a pénzügyi iroda előterjesztéséhez, hanem próbált döntéseket hozni, akkor már az önkormányzati gazdálkodás területén óriásit lépett előre, és igazából azt hiszem, ezt mindenki úgy ismerte az országban, függetlenül bárkitől, aki ebben megszólalt, hogy az elmúlt 4 évben az önkormányzatok az egy sikerározat volt Magyarországon. Ha semmi más nem ért el csak ennyit, akkor már jó volt, de szerintem többet ért el ennél egyébként. Ez az egyik hozzátenni való. Többen felvetették, hogy túlzottan állapítottuk meg a bevételi előirányzatot az ingatlan értékesítések terén. Soha nem lehet már kideríteni, hogy ez igaz vagy nem igaz. Exakt módon igaz, hiszen le van írva, hogy elmaradt a tervtől. Nyilván akkori politikai szándékokat is lehet hallani itt-ottam ott. Egy tény, lehet, hogy túl lettek tervezve ezek a számok, de nem vagyok róla meggyőződve, hogy ha például az önkormányzat vagyonaként szereplő különböző ingatlanok megosztása előbb megtörténik, és nem majd csak ennek az évnek a közepén a különböző cégeink között, vagy hogyha a képviselők a ciklus vége felé már fáradtan, mivel nem tudtak olyan operatív módon részt venni különböző, mert ugyanis az előző ciklusban a képviselők operatív munkát végeztek, nem lett volna dolguk, nem helyes, hogy csinálták, mert bizonyos viszonyrendszerekbe így bele tudtak ugye szólni, amiben nem kellett volna, de bizony ügyek úgy akkor mentek előre, hogyha az egyéni és a helyi képviselők gyakorlatilag kvázi munkát vállaltak, csak nem előadói szerepbe helyezték magukat. Nem helyes dolog. Nem vagyok róla meggyőződve, hogy az energia kitart a végéig, és az első két év munkabírását bírva
ne tudta volna teljesíteni a testület ezt a túlzott előirányzatot, de el kell ismerni, nem teljesült. Csak én azt mondom már, ki nem deríti soha senki, hogy ennek mi volt igazából az oka. Többféle nyilván. Valószínű túltervezés is, valószínű az is, hogy talán nem követett el mindenki mindent annak érdekében, hogy ez a bevételi előirányzat előálljon. Feléltük-e, ugye többször az volt, hogy feléltük a vagyont, feléltük-e a vagyont. Hát én tényleg utolsó lehetet még állítom, hogy nem felélte a város a vagyont, hanem kifejezetten szándékosan át kívánta struktúrálni, olyan vagyoktárgyaktól óhajtott megszabadulni, aminek a fenntartását úgy ítélte meg, hogy nem fogja tudni finanszírozni ezek a lerobbant lakások, illetve hozott egy politikai döntést, amit egyrészt nem lehetett, másrészt nem kellett kikerülni, hogy a Pécset élő vállalkozókat a saját erejéhez mérten, lehet, hogy ők többet vártak ettől, saját erejéhez mérten a testület, az önkormányzat hozzásegítse nem lakás célú ingatlanokkal. Ennyit tudott tenni, és igazából megint csak visszatérek rá, hogyha a vagyon struktúra eredeti kialakítása már megtörtént volna az előző évben, akkor valószínű, hogy a vagyon átstruktúrálás is előbb tartana, és a vagyonunkban több olyan értékes ingatlan jelent volna meg, ami jelen pillanatban nincs. Gondolok itt például annak idején a DTV székházra, és csak egy példa, emlékszünk rá, hány ilyen ügy volt, amikor az önkormányzat különböző, én nem is tudom, milyen mögöttes okok miatt lecsúszott néhány ilyen vételről. Tehát nekem az az álláspontom, hogy vagyont nem fölölte, hanem tudatosan átstruktúrálta. Szintén lehet mondani, hogy részben sikeres, nem sikeres vagy sikeres, azonban ezeket jó lenne állításokkal alátámasztani, bár akár erről az oldalról, akár arról az oldalról nyilvánvaló. Még egy dolgot engedjenek meg nekem, hogy divat manapság méltánytalannak lenni, meg feketén-fehérre látni a dolgokat. És tényleg ezt viszont valóban csak azok tudják megítélni, akik mind a két pénzügyi iroda működése alatt dolgoztak, hogy kérem, hogy a költség, tehát ezt az előterjesztést fogadják el, de tegyük világossá, hogy ez a polgármester, illetve a tisztségviselők felelőssége. Ugyanakkor azt tényleg fogadják a tisztelt képviselőtársaim, hogy a mostani pénzügyi iroda, és azért mondtam, hogy divatméltánytalannak lenni, mert szokás manapság megfeledkezni olyan dolgok kimondásától, amit ilyen nem is tudom milyen álszerénység miatt az emberek nem tesznek meg, pedig ezeket a dolgokat is helyére kéne tenni. Tehát a volt pénzügyi iroda meggyőződésem szerint próbálta a testületet vezetni, a jelenlegi pénzügyi iroda pedig próbálja kiszolgálni a testületet. Óriási különbségről van szó. Tehát én azt kérem, hogy a további kérdéseknél, illetve az anyag megítélésénél tényleg, hogyha nem hiszik el, vegyék elő az előző évek költségvetési beszámolóit. Első ránézésre meg fogják látni a különbséget, ami az iroda munkáját, ami ugye az iroda munkáját érinti. Meg fogják látni, az előző iroda próbál döntéseket áterőszakoltatni a testületen, az új iroda pedig próbálja a testületet kiszolgálni. Én azt kérem, hogy ezt a bizalmat kapják meg továbbra is, és meg fogják látni, hogy a következő beszámoló sokkal pontosabb érvek alapján tud menni. A másik pedig újabb politikai felelősség kérdése, de ezt pedig kérem a támogatásukat, mert úgy érzem, hogy nem rossz, nem, előzetesen nem rosszul meghozott döntésekhez adják most a szavazatukat. Köszönöm szépen. A sorrendet próbálom tartani, Nagy Csaba, aztán Kékes Ferenc és Kósz Margit, aztán ez lenne a sorrend. Nagy Csaba, elállt Kékes Ferenc képviselő. Szóval ez a mikrofon? Oké. Köszönöm a szót. Hát én nem csodálkozom azon, hogy Körömi Attila szokásához híven védi a mundér becsületét. Ez a dolga, teszi ezt meglehetősen jó hatékonysággal. De mindenek előtt hadd utasítsam vissza a lehető leghatározottabban azokat az immáron többször előforduló csúsztatásokat, amelyek a kormány működése, illetve a Pécsvárosi Szocialista Frakció működése közötti bármiféle összefüggésre utalnának. Szeretném nagyon nyomatékosan azt hangsúlyozni, hogy mi a legmesszebb menőkig szeretnénk hűségesek maradni ahhoz a választási kampányban hangoztatott, mondott és talán ma már gyakorolt tételeinkhez, hogy elsősorban a város reál folyamataira és a közügyeire szeretnénk koncentrálni, és semmi szándékunk egy valami fajta szerepjáték a nagyobb politika világában. Persze ez némiképp idealisztikus megfogalmazásnak is tűnhet, de minden esetre mi vagyunk olyan idealisták, hogy e felé határozottan törekedünk. Körömi képviselő úr homályról beszélt.
nekem az az érzésem, és ezek a kérdések pontosan arra irányultak, hogy, és meggyőződtem, most győződtem meg teljes mértékben és határozottsággal, hogy ez az 1994 évi költségvetés, amelynek az árszámadásáról döntünk most, ez homályban készült. Ez készült homályban, mert a döntéshozók nem voltak, ma látszik világosan, hogy nem voltak tisztában azokkal a reál folyamatokkal, amelyeknek a mérlegelése, a döntés megalapozásakor, illetve a költségvetés módosításakor szükséges lett volna. Ezt a tényhelyzetet gyakorlatilag ez a közgyűlés már, a ma már egyszer hivatkozott 52/94-es határozatával fölismerte és elfogadta, amikor is azt mondta és belátta, hogy még egy hasonló filozófiájú költségvetés nem készülhet, hogy valóban szükség van egy költségvetési reformra, valóban szükség van a reál folyamatok hűséges megismerésére és ezeknek a figyelembevételére. Azért tettük fel ezeket a kérdéseket, mert a mikrokérdéseket valóban föltettük a bizottsági vitákban, azokra választ kaptunk. Kíváncsiak voltunk vajon arra, az írásos előterjesztés alapján, hogy a makro folyamatokra, tehát a nagyobb összefüggésekre, ezekre vonatkozó kérdéseinkre, vajon a város vezetői tudnak-e megfelelő válaszokat adni itt a közgyűlés és a nyilvánosság előtt? Ismerik-e vajon ezeket a makro folyamatokat olyan mélyen, hogy elfogadható válaszokat adjanak ezekre a kérdésekre? És azért is tettük mindezt, mert miután már egyszer elhatároztunk egy más szemléletnek a kialakítását egy költségvetéssel kapcsolatban, ennek ellenére azonban készül egy olyan zárszámadás, amely azt a fajta kritikai elemző módszert, amelyet mindannyian elfogadtunk egy pár hónappal korábban, a legteljesebb mértékben nélkülözi. Nem a fő folyamatokra koncentrál, pontosabban vannak benne időnként jó megállapítások, de úgy egészében nem láthatóak mindezek az összefüggések. Tehát nem színházat játszunk, tisztelt tisztségviselők és önkormányzati képviselőtársak, amikor itt a közgyűlés és a nyilvánosság színe előtt a fő folyamatokra irányuló kérdéseket tesszük fel, és kíváncsiak vagyunk arra, hogy abban a politikai leosztásban, amelyben a politikai felelősség teljes egésze Pécs városában, országosan egyedülálló módon a másik oldalra került, hogy vajon ebben a politikai felelősségben az előterjesztők, az elemzők és a közvélemény előtt mindenek előtt számot adni kötelesek, tisztában vannak-e a fő összefüggésekkel is képesek erre. Ebből a vitából, az előterjesztések színvonalából bennem súlyos aggályok keletkeztek. Most akkor miért továbbadnám a szót, egy pár mondat, hadd reagáljak a nyilvánosság előtt, a közgyűlés előtt, a képviselők előtt, Pécsváros előtt, arra, amik elhangzottak Kékes Ferenc szájából. Nem értek valamit tényleg, szóval itt két dolog nagyon, nagyon komolyan keveredik, és lehet, hogy rosszul látom, de ezt jól lenne tisztázni minél hamarabb. Amikor ugye a költségvetésről beszéltünk ezelőtt néhány hónappal, amikor ez évi költségvetéseket elfogadtuk, akkor teljes volt a konszenzus abban, ezt meg kell újítani, meg kell reformálni, új szemletet kell honosítani, a reál folyamatokat fel kell ismerni, hadd ne folytassam, és ez így is történt végül is. Semmi különösebb vita nem volt, ezt mindenki tudomásul vette, meg is szavaztuk szépen egyhangúan. És ennek szellemében, ahogy elhangzott ugye a közülés elején a napirend előtti hozzászólásban is, ezek az előkészületi munkák folynak, megindultak, valamivel is fejeződött már részben, van amelyeknek a befejezése hamarosan várható. Tehát úgy érzem, hogy ez a folyamat megindult. Ez az első része a dolognak. A második, amiről most beszélgettünk, vitatkozunk, netán vádaskodunk, az pedig teljesen más dolog, összefügg egyébként vele kétségtelen módon, a 94 évnek az árszámadása. Akkor ez a közgyűlés nem működött még. Teljesen más felállásban működtünk, mások voltak a politikai viszonyok, mások voltak a körülmények. Egy abszurd helyzet egyébként kétségtelen módon, hogy egy korábbi közgyűlésnek a szerepléséről kell most egy verdiktet mondani egy teljesen más közgyűlésnek, ami nagyon nehéz természetesen. De pontosan ebben a zárszámadásban az tükröződik, amit akkor márciusban, vagy amikor szólt a költségvetés, hogy kritizáltunk. Nem tükröződhet más, hiszen ennek a folyamnak a lezárását jelenti ez. Tehát itt tulajdonképpen összecsúszik két folyamat, aminek nem lenne szabad összecsúszni a fejekben sem, hogy van egy 94-es költségvetésünk, vagy volt valaha,
annak van egy zárszámadás, amit most kell elfogadnunk, mert korábban nem tudtuk ezt megtenni, SNIT, majd van ennek tanulságára alapozva egy másik folyamat, egy új költségvetés, egy új filozófia, egy új megközelítés, ami megindult. Na most nem értem én azt, hogy miért kérik tőlünk a számon, rajtam, vagy bárki másnak, közülésnek, bizonyos frakcióin, hogy a 95-ös költségvetésünket, amit mondom, új filozófia megújítva kezdtük el csinálni, hogy a 94 éves zárszámadásban miért vannak ilyenfajta retrográd, konzervatív, nem tudom, ilyen elemek. Szóval én ezt nem tudom megérteni, ugyanis nem erről van szó. Tehát nagyon kérek mindenkit arra, hogy olyat, amit nem lehet számonként rajtunk, azt ne kérje szám, mert pontosan ugye 94 márciusában leszögeztük azt, hogy ez így nem menjen tovább, és másként kell ezt megközelíteni. Ez így történik. Ez két különböző folyamat, még egyszer a figyelmet erre felhívom. Tehát én nagyon kérek mindenkit, hogy ezt a két dolgot ne keverje össze. Ki kér még szót? Nagy Csaba képviselő, tessék. Köszönöm szépen, polgármester úr. Én előjáróban egy tájékoztatást szeretnék adni a tekintetben, hogy a Költségvetési Bizottság milyen módon tárgyalta meg ezt az elszámadást. Az elszámadást postán megkapták a Költségvetési Bizottság tagjai. Az igaz, hogy a postán készhez kapott anyagot egy napig tekintették át, mert következő nap Költségvetési Bizottság ülés volt. Viszont az is igaz, hogy ezen az ülésen határoztunk arról, hogy nem ezen az ülésen tárgyaljuk, hanem a következő héten. Az irodavezető úr adott egy hosszas szóbeli kiegészítést az írásbeli előterjesztéshez. A következő héten megtárgyalta a Költségvetési Bizottság, tehát úgy gondolom, hogy mindenkinek volt arra ideje, hogy a saját frakciójával, politikai érdekcsoportjával az előterjesztést megvitassa, illetve végig gondolja azt, hogy milyen kérdéseket kíván feltenni az előterjesztéssel kapcsolatban, illetve hogy milyen javaslatai vannak. Ehhez képest az előttünk fekvő anyagot a Költségvetési Bizottság gecsongulag 7 igen szavazattal támogatta, és kiegészítette két határozati javaslattal, amire csak most szeretném felhívni a tisztelt közülésnek a figyelmét. Itt elhangzott egy kritika a költségvetési tervezésünkkel kapcsolatban, amihez kapcsolatban viszont bizottsági elnökként kénytelen vagyok néhány tényadatot elmondani, és felhívni a figyelmet arra, hogy annak idején, amikor az 1995-ös költségvetést elfogadta a tisztelt közgyűlés, én miket is emeltem ki a beszédemben a közgyűlési tervezésekkel kapcsolatban. Az első az, hogy ugye 10,5 milliárdos költségvetésről beszélünk gyakorlatilag, ebből a költségvetési zárszámadásból kiolvasható, hogy körülbelül 2,9 milliárd forint a saját folyó bevétel, viszont ezen bevételek közül igen jelentős tételek befolyási nagyságára, illetve azoknak a befolyásolására gyakorlatilag semmilyen lehetőségünk nincsen, mert rendeletileg, törvényileg nem hozzánk tartozik. Ilyenek az illetékbevételek, ilyenek a személyi jövedelemadó bevételeink. Ez egy nagyon lényeges tétel, mert a 2,9 milliárd forintból ez 1,2 milliárd forint jelent, a gépjárműadó, a környezetvédelmi bíróság, és a többi, és a többi. Ezek gyakorlatilag annyira lecsökkentik az önkormányzatnak a valóban saját folyó, szabadon felhasználható és a döntéseink által befolyásolható bevételek nagyságát, hogy a 10,5 milliárdos bevételünknek, most fejbe számolok, egy olyan 10-15%-át jelenthetik, többet nem nagyon. Tehát úgy gondolom, hogy az önkormányzat alapvető pénzügyi folyamataira leginkább a kormányunk, illetve a parlament által hozott törvények és költségvetési törvények hatnak ki. Ez a folyamat, ez, én úgy gondolom, hogy már az 1995 évi állami költségvetési rendelet elfogadásakor elindult, amikor is saját bőrünkön érezhettük azt, hogy az előző évekhez képest mennyivel kevesebb pénz áll az ország rendelkezésére, és mennyivel kevesebb pénz osztható szét az önkormányzati szférába. Ehhez képest ugye történt egy pénzügyminiszter váltás, az új pénzügyminiszter úr további megszigorításokat tartott szükségesnek, ezeket elfogadta a parlament. Nyilvánvaló, hogy ezeknek a döntéseknek a kihatásaival is majd számolnunk kell, és számolunk is, és ilyen anyagok már készülnek a pénzügyi irodánál. Tehát én úgy gondolom, hogy valóban kell vizsgálni nagy összefüggő folyamatokat, csak a legnagyobb problémám nekem személy szerint az, hogy ezek a folyamatok nem biztos, hogy olyan folyamatok, amelyeket mi alapvetően tudunk befolyásolni. Természetesen ezekhez kapcsolódóan mi is kell, hogy vizsgálódásokat folytassunk különböző területeken. Ezek meg is indultak, ezek kapcsolódnak éppen a Szocialista Párt határozati javaslatához
is, és kapcsolódnak ahhoz a szándékhoz, ahogy ezt az 1995 évi költségvetést megalkottuk, és úgy gondolom, hogy a Költségvetési Bizottság munkájában, illetve a szakbizottságok munkájában ez világosan látszik, és figyelemmel kísérhető. Köszönöm szépen. Köszönöm, Kósz Margit képviselőasszony. Köszönöm, polgármester úr. Tisztelt képviselőtársaim! A Pénzügyi Bizottság is foglalkozott az előttünk lévő rendelet megvitatásával. Az itt elhangzott kérdések nagy része felmerült a bizottsági ülésen is, és a bizottság tagjainak véleménye az volt, hogy elfogadható, megnyugtató válaszokat kaptunk az irodavezető úr részéről. A Pénzügyi Bizottság egy tartózkodó szavazat mellett a közgyűlésnek elfogadásra javasolja a jelenlegi rendelettervezetet. Köszönöm. Köszönöm. Szirmai képviselő úr. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt képviselőtársaim! Egyetértve a Kékes úr, frakcióvezető úrnak a hozzászólásával, én nagyon röviden csak két dologra szeretnék. Egyik, hogy zárszámadás számok nélkül tárgyalni azt hiszem, hogy eléggé nehézkes, és most itt jegyeztem, hogy kb. 3-4 órája a fű növéséről, a hó eséséről is szó volt. Arról azonban kevéssé, hogy ugye itt két számsor lett föltéve, a Troska képviselő úr és a Só képviselő úr szájából, a többi az olyasmi volt, ami hát politikai indítatású, homálydagasztás és egyebekről volt szó. Én a körömi képviselő úrnak a hozzászólásában egyetlen abszolút pozitív dolgot ki tudtam venni, és ez a folyamat, amiről beszélt, hogy itt folyamatokról van szó, és sajnos ezt kell megállapítani, az anyag is megállapítja, és ez a lényeg. És itt reflektálnák arra, hogy polgármester miért nem érti a felelősség kérdését. Ez az anyag vagyonvesztésről beszél, mint folyamatról. Na most hát ugye miután az egyik év a másik évnek következménye, és egy vagyonvesztő egy év után esetleg azt kitalálni egy szervezetben, hogy nincs felelős, hát azért ez valahol a dolgoknak a globális megközelítését nagyon csak nehézkesé teszi. Ez az egyik. A másik, amit szerettem volna elmondani, hogy tisztelettel adózom a Pilasznovics úrnak a erőfeszítésére, amit a Só képviselő kérdéseire tett, mert olyan szavakat igyekezett elkerülni, amit ő érezés tud, ugye a Baki értelmező szótár szerinti erősebb fokozatait figyelembe véve, és én javasolnám, ha valaki nem érti azt, hogy mi miről beszéltünk, akkor legyen szíves meghallgatni azt a hangfelvételt, amit Pilaszanovics úr válasza tartalmazott. Ezt költségvetési szakértővel elemeztessek, és az ilyen mértékű bizonytalanság, ami a válaszokban tükröződött, pedig 100 milliós kérdésekre válaszolt, ez azt hiszem majd egy zárt körben valószínűleg értésére hozza az érintetteknek, hogy mi ma miről akartunk beszélni. Köszönöm. Kénytelen megint közbeszólni, mielőtt továbbadnám a szót. Én vissza vagyok hajlandó hallgattatni vagy vizsgáltatni az előző hangfelvételeket is. Én azt mondtam, hogy elismerem a felelősségemet. Tehát nem tudom, Szirma, akkor a teremben voltál, amikor ezt mondtam, szerintem igen. Én ezt nem tagadtam egy percig sem. Én azt mondtam, hogy természetesen ezért a felelősségnek a korábbi testület tagja ezt vállalom, hogyha ilyen van, akkor ezt én bárki előtt én vállalom, természetszerűleg. Ezt nem kívánom senki előtt eltagadni. Ugyanakkor azt is hozzá kell tegyem, hogy a vagyonvesztés valóban van szövegszerűen a rendelet, illetve a rendelet tervezett előterjesztési részében, de ugyanennek a pandantja, tehát a vagyonszerzés és a vagyongyarapodása mellékletekben, a számszaki részekben megtalálható. Tehát ez nem olyan vagyonvesztés, ez a pénz kifolyt az ablakon, kérem szépen, tehát nem valaki félreértse ezt, hogy mi döntjük vasfélel, aki a pénz a városháza ablakán. Ennek megvannak a megfelelő oldala is, hogy mire, milyen célra, itt van pontosan, forintra lebontva, mire mentek ki a pénzek. Tehát a vagyonvesztésről ilyen értelemben én nem beszélnek, ahogy ezt Szirma úr feltette. Kunst Márta képviselő asszony, tessék. Tisztelt Közgyűlési Papír alpolgármester úr egyik megjegyzésére szeretnék reagálni, nevezetesen arra, hogy nem érti azt, hogy a szocialista frakció miért kér számon tőle dolgokat. Akkor, amikor a közgyűlés megalakult, akkor a jelenleg kormányzó szerepet betöltő koalíció büszkén vállalta azt a
feladatot, hogy egyedül vállalja a kormányzati felelősséget a tisztségviselői kar kialakításánál, és valahányszor a szocialista párt valamilyen kormányzati felelősségre utaló számonkérést vagy magyarázatot igényel, akkor mindig csodálkozással veszik tudomásul, hogy a szocialista frakció pedig a neki szánt ellenzéki funkciót kívánja betölteni. Úgy gondolom, hogy ez egy kicsit egyoldalú megközelítése a közgyűlési szerepvállalásoknak. Köszönöm. A Béla kíván reagálni az elhangzottakra. Tisztelt közgyűlés! Nem akarom visszahallgatni a magnószalagot, de valami olyasmit mondtam. Természetesen, hogy szíve joga egy ellenzéknek bármit megtenni annak érdekében, hogy a szellemi vagy egyáltalán erkölcsi fölényét kimutassa másokkal szemben. Én azt mondtam, hogy egy ilyen jellegű anyagnak, a vitának a technikájában látok olyan problémákat, ami technika alkalmazásával reggelig, vagy holnap után reggelig lehet ezt a kérdést boncolni, hisz millió csoportosításban lehet föltenni olyan kérdést, az adatokat egészen önkényesen és tetszés szerint lehet úgy csoportosítani, hogy nem 20, hanem 500 vagy 5000 kérdés is föltehető, ami, és itt mondtam azt, hogy van egy írásos előterjesztést, amire volt jó sok idő kielemezgetni, és az itt helyben föltett kérdésekre pedig vagy lehet, vagy nem lehet válaszolni. Én ezt mondtam, és nem azt, hogy ne kérdezzenek, vagy ne kritizáljon az ellenzék, és szerintem is ez a dolga. Képviselő úr, Kerényi János. Köszönöm a szót, polgármester úr. Alpolgármester úr felhívásának elegetéve látványos kérdéseimet nem teszem föl. Nem tartok politikai előadást. Egy mondatot szeretnék az elhangzottakhoz hozzátenni. Tanuljunk a múlt nem kevés hibáitból. Legyen ez nekünk lecke. Próbáljunk jobban dolgozni és okosabbak lenni. És lenne egy ügyrendi javaslatom. Kérem a napirendi pont bezárását. Köszönöm. Köszönöm a javaslatot szavazásra bocsátom. Ügyrend, Attila, tessék, Körmi Attila. Hál' Isten, belekerült az eszembe a polgármester úr, hogy a vita lezárását indítványozó szavazat vagy fölvetésnél, ellentétben az előző testületnél, ahol ezt vita nélkül kellett megszavaztatni, ebben az esetben az új eszembe szerint minden frakció kap egy hozzászólási jogot, és én most ezzel ugye nem egyeztettem se önnel, se a Nagy Csaba képviselőről, de szeretnék élni. És a következőt szeretném mondani ehhez. Ezt a testületet ide nem azért választották, hogy ne vitatkozzon. Tehát én kérek mindenkit, hogy attól a megjegyzéseitől tartózkodjék, hogy aki vitatkozik, az nem tudom, mifene rossz dolgot művel. Azért küldtek bennünket ide, hogy vitassuk meg a dolgokat. Ha én így gondolom, és a másik fél úgy, hangozzanak el az álláspontok. Egy, kettő. Én úgy gondolom, hogy az előző ciklusban minden ilyen ügyrendi kérdésen nemmel szavaztam, ugyanis én nem óhajtom a vitát soha lezárni, be tudom fejezni a hozzászólásaim sorát, de azt igen méltánytalannak tartom, hogy képviselőket megfosztunk úgy a szólás jogától, hogy ne tudják elmondani az esetek közben előjött véleményeket, így én most is nemmel fogok szavazni, nem tartom helyesnek a vita ilyen célú lezárását. Én szerintem a vita kultúrának kell olyannak lenni, hogy a vita önmagát lezárja, mikor már mindenki úgy érzi, hogy több érve nincs. Én most erre nemmel fogok szavazni mindenképpen. Köszönöm szépen. Jó, én közben egy hibát elkövettem, mert nem voltam napra kész SMS-ettek szakasz a tekintet. Idézném a 6. oldal 18 bekezdésen a vita címet viselő részt, 3-as bekezdése. Az előterjesztőt az elnök javasolhatja a vita bezárását, tehát ugye ez már is ugye nem stimmel. A közülés e kérdésben vita nélkül határoz, ez ott nem stimmel. A vita bezárás után az előterjesztő viszont válaszol, bármely frakció képviselő 2 perces hozzászólásra jogosult. Tehát ugye ügyrendileg kicsit megkevertük a dolgot, én azt kell mondjam. Kerényi képviselő, hogy tessék, meg összeadom azt. Kérem a vita folytatását. Köszönöm. Jó, vannak-e további hozzászólások? Körömi képviselő úr. Két felvetésem lenne, az egyikre igazából nem is várok választ, mert szerintem nem lehet csak egy akadémikus felvetés. Valóban, amit a polgármester az én beszédem után elmondott, az embert elgondolkoztatja, hogy valóban, tehát most miről fog szavazni a testület, jól lenne tisztázni, még akkor is, hogyha úgy tudjuk, hogy mindenki világosan látja, ugyanis a következőt mondom, ha lenne olyan helyzet, ami most nincs, de előállhatna,
hogy netalán támadjuk a szocialista frakcióban abszolút többségben, akkor mit tesz egy pénzügyi beszámoló? Tehát ezt az iroda nem tudja átírni, nem tud más számokat ide beleírni. Ha bele tud írni, akkor fel kell állítani az irodavezetőt. Nyilván ez az egy következtetés vonható le ebből. Ha viszont az iroda nem tud más számokat ide beleírni, akkor ha egy abszolút többségi frakció nem fogadja el a számszaki beszámolót, akkor mit tesz? Mondom, erre nem várok választ, ez csak egy felvetés. Másik, a szirmai képviselő úrtól elhangzott, hogy csökkent az önkormányzat vagyon, hogy felolvasnék az előterjesztés 6. oldaláról egy szakaszt, és szándékosan nem egy mondatot, nehogy utána az a válasz jöjjön, hogy kiemeltem a szakaszból az egész gondolatból egy mondatot. A következőképpen szól. Az önkormányzat vagyonmérlege a mérleg főösszeget tekintve kedvező képet mutat, hiszen az előző időszakhoz képest a növekmény 6 milliárd 207 millió forint. Részleteivel elemezve a mérlegadatokat azonban lényegesen kedvezőtlenebb a helyzet. És itt leírja, ez a vagyonnövekmény esetében miből állt elő a növekedés és miből a csökkenés. El kell olvasni, ezt nem fogom felhasználni érvelésre, csak annyit tudok hozzámondani, hogy az előző testület nem a maga választotta meg a vagyontárgyait. Volt egy helyzet, és én erre utaltam a folyamatra. Egy helyzetben megörökölt vagyontárgyakat, amelyeknél mi úgy látjuk, hogy elkerülhetetlen bizonyos vagyonvesztés, ellenben az önkormányzat jelenlegi vagyonmérlege az előző ciklushoz képest, szeretném leszögezni, 6 milliárd 207 millió forint plusz mutat. Köszönöm szépen. Köszönöm. Szirmai képviselő úr. Köszönöm a szót. Én nem szeretném húzni ezt a vitát, csak a fogalmakat tisztázni. Én vesztett vagyonról beszéltem, és nem csökkent vagyonról. Ez két fogalom. A vesztett vagyon pedig azt jelenti, hogy ez még azt se jelenti, hogy az egész negatívba ment át, csak azért a vagyon részhez aggódom logikusan, amelyik elveszett. Én remélem, hogy világosan fogalmaztam. Köszönöm. Köszönöm, van-e további észrevétel, kérdés, hozzászólás? Ha nincsen, akkor szavaznánk. Módosító indítvány, Troska képviselő úr, tessék. Köszönöm. Tekintettel arra, hogy megszólítottak, hát én bevallom, hogy ledöbbenek, mert nekem még soha senki nem mondta, hogy elpolitizálok valamit. De hát ez is előfordul. Én a három dologra szeretnék figyelmet felhívni, és a hozzászólásom indítéka is innen gyökereznek. Polgármester úr volt szíves mondani, hogy egy másfajta filozófia működik az idei költségvetésben. Kérem, én minden héten megélve ezt a más filozófiát nem érzékelem, hanem halom számra indokolt és indokolatlan, megfontolt és megfontolatlan kérések tömkelege jelenik meg a költségvetés asztalán. Ez az egyik része a dolognak. Én azt gondolom, hogy amikor én hozzáfűztem néhány gondolatot ennek a zárszámadásnak a minősítéséhez, elsősorban kerültem azokat a kérdéseket, amelyek nem nyúlnak át a jövőt meghatározó problémakörbe. Ilyen kérem a hitelkérdése is. Tudni kell, hogy arról beszéljünk, amely a döntéseink későbbi folyamatait is meghatározunk. Nem lehet ezzelől a dunya alá bújni, mert ránk potyog a vakolat, és én azt gondolom, hogy ezek a kérdések a kérdései. Nem lehet szintén megkerülni azt a kérdéskört, amely a beszámolónak nagyon nagy szummáját hozza, mégpedig az önkormányzat köré épült alrendszerek működésének kérdése. És ezt is azért említem meg, mert kérem, aki abban a bizottságban ül, ahol én dolgozom, tudja azt, hogy szinte minden egyes bizottsági ülésen ott állnak ezeknek az alrendszereknek ilyen-olyan-amolyan kérései, ugyanakkor ebben a házban is még egyszer hangsúlyozom, és ez nem politikai kérdés, ezek ténykérdések. Nem lehet tudni, hogy milyen szinten nyereséges ez a struktúra, aminek következményeként meg lehetne ítélni személy szerint például nekem is, hogy odaadható-e az az 5 millió forint kamatmentesen, kölcsönként az adott cég működtetéséhez. Tehát én nagyon kérek mindenkit, ha valaki ezekben a vitapontokban politikát érez, akkor azt gondolom, hogy vagy igazán nem tudja, hogy mi történt mögötte 4 évig, vagy azt sem tudja, hogy mi fog történni az elkövetkezendő 4 évben. Én még egyszer egy dolgot szeretnék nagyon aláhúzni. Én azt gondolom,
gondolom, hogy a döntés jósága az nem politikai kérdés, hanem szakmai kérdés. Pénz az nem politika, de lehet a pénzt politikára fordítani. Én ennek még csak halvány szándékát sem szerettem volna felvázolni, és nem is kívánok efféle megjegyzésre választ adni, mert eszméletlennek tartom, és bevallom, hogy szinte nevetséges. Köszönöm. Köszönöm, és annyit tennék hozzá, hogy szóval bármilyen jó filozófiája, zseniális megalapozottságban egy költségvetés koncepciójának igények, azok mindig is fognak befutni igen nagy számban, tehát ettől függővé tenni egy költségvetésnek a jó vagy jó megalapozottságát, hogy mennyi igény fut be hozzá, hát ez nem igazából mérvadó szempont szerintem. Ha nincsen több észrevétel, Só képviselő, tessék parancsolni. Köszönöm a szót, polgármester úr. A szavazás előtt tartottam végül is ezt a hozzászólásomat indokoltnak, hiszen a vitában elhangzottakat is figyelembe véve szeretném magam is a végső döntésemet kialakítani, és ezügyben néhány ügyrendi jellegű kérdéssel, vagy technikai jellegű kérdéssel kezdeném. Ugyanis itt előttünk egy több rétegű javaslat együttes szerepel, tehát van egy zárszámadás, ennek mellékleteként két határozati javaslat, és van egy rendelet tervezet. A dolgok természetéből adódóan különbözőképpen lehet ezekre szavazni. Tehát a technikai jellegű kérdésem egyrészt az, hogy amennyiben a zárszámadást vagy valamelyik határozatát nem fogadjuk el, közgyűlési szinten értem, akkor mi a jogi helyzet, és a külön a rendeletet elfogadjuk, akkor mi a helyzet, illetve fordítva. Na most, ami az hozzászólásom érdemi részét illeti. A zárszámadás résszel, különösen a szöveges résszel, és abban megfogalmazott kérdéseinkből adódóan az abban szereplő számadatokkal van elsősorban problémánk, nem a rendelettervezettel. Ebből következően a zárszámadás okozza frakciónk részére a gondot. Tegnapi frakcióülésünkön megtárgyalva úgy határoztunk többségben, hogy ezt nem fogjuk támogatni. Ennek ugyanakkor van két részkérdése, két határozati javaslat melléklete, amelyből az egyik szintén két részből áll, az egyik a bevezető sorában a zárszámadás elfogadását említi, és utána technikai jellegű lépéseket tartalmaz közüzemi RT-vel vagy fejlesztési összegekkel kapcsolatban, illetve van egy másik határozati javaslat, ami az intézményi megtakarítások és elvonási technikai kérdéseket tartalmaz. Nos, ez az utolsó javaslat, a határozati javaslat rész az, amely ha ebben a formában marad, teljes mértékben ellenszavazatunkat váltja ki, a Troska képviselő által is említett fő ok miatt, hogy ezévi költségvetés módosítást érintő döntés becsempészésének ítéljük ezt, egy olyan kérdésben, amivel kapcsolatban a következő négy kérdést tudom feltenni. Egyes. Ez a határozati javaslat feltétlenül szükséges-e a zárszámadáshoz? Kettes. Tudjuk-e, meg tudtuk-e vizsgálni, kimutatható-e, hogy ezek a megtakarítások hogyan keletkeztek? Pazarló ténykedés mellett megmaradt, mert nem tudták elkölteni, vagy olyan objektív okok miatt, hogy ezt nem lehetett, technikai okok miatt egyébként nagy szükség lett volna rá, vagy netán valami előre gondoló, megfontolt helyi gazdaságpolitika eredményeként ezévi felhasználásra, és a többi, és a többi. Tehát nem tudjuk ezeket a kérdéseket. A harmadik kérdésünk, hogy jogos-e, indokolt-e ezt elvonni, hiszen jogilag nem lehet, ezt tudjuk, csak technikailag az ezévi támogatásból. Tehát ez egy döntési pont, hogy egyáltalán úgy döntünk, hogy elvonjuk-e. És a negyedik kérdés, hogy amennyiben úgy döntünk, van-e ráhatásunk, lehetőségünk, látjuk-e azt tisztán, hogy mire használjuk az elvonást, illetve az ezévi csökkentést. Kitől, milyen mértékben, hogyan, és ez bizottsági vagy közgyűlési hatáskörbe kerül-e. Ezen kérdések miatt ez a határozati javaslat teljesen alkalmatlan arra, hogy most döntsünk felette,
és ezért kérdezem azt, hogy hajlandó az előterjesztő esetleg ezeket a mellékleteket úgy módosítani, hogy csak zárszámadás elfogadásról szól az egyik, ez nem szerepel benne, vagy marad így, mert ettől függően akkor szünetet kell kérnünk átértékelni esetleg a döntésünket. Köszönöm szépen. Igen, én a szünettel egyetértek egyébként, előtte hadd kérek meg két szemét az indoklásra, elsőként Nagy Csabát, a Közvetítési Bizottság elnökét, mert úgy történt ennek a menete, hogy egy kis hátterét is adjam, hogy nyilván a bizottsági elnök úr az, aki az átvezetett bizottsággal ezt a kérdést megtárgya, előkészíti, elemzéseket véged és a többi. Ezt akkor elhozza hozzám, és akkor ezután kerül a közülés elé az én aláírásommal. Ez úgy történt, hogy mi ezt a kérdést megbeszéltük az elnök úrral, ő javasolta nekem, hogy így, ilyen forma kerül a közülés elé. Ezt konzultáltam az irodavezető úrral is ebbe a kérdésbe, ő hasonlóképpen nyilatkozott. Tehát én végül is az ő döntésük alapján hoztam meg ezt a döntést, hogy ezt a közülés ilyen módon ma tárgyalja. Én megkérdezem őket, tehát ebben a során a bizottsági elnök úr és irodavezető úr, akkor ők hogy látják ezt a kérdést, mennyiben függ, és milyen szoros az összefüggés a felvetésben foglalt kérdések alapján. Köszönöm, polgármester úr, én majd most kérem az irodavezető úr segítségét is, mert az én értelmezésemben a rendelet részét képezi a rendelethez kapcsolódó melléklet sokaság. Tehát így módon a kettő egymástól nem függetleníthető, és amennyiben a rendelet elfogadásra kerül, akkor egyértelmű, hogy a hozzá kapcsolódó mellékletek is elfogadásra kerülnek. Ez az egyik megérdésem. A másik a két határozati javaslathoz kapcsolódik. Véleményem szerint az zárszámadást elfogadni az első határozati javaslat nélkül nem lehetséges, mert az első határozati javaslatban két tétel, két pénzügyi tétel szerepel, ami nélkül a pénzügyi egyensúly nem teremthető meg. A második határozati javaslat viszont arra vonatkozik, hogy az oktatási intézmények területén a bérmaradványokon alapuló 1995. évi bérfinanszírozás csökkentése hogyan történjék. Enélkül a határozati javaslat nélkül viszont az zárszámadás elfogadható, csak akkor viszont a Költségvetési Bizottság egyhangú szándéka nem érvényesül, hogy az átvilágítást figyelembe véve kell az oktatási intézményeknél megtenni az 1995. évi béralap csökkentést. Köszönöm szépen. Elnézést kérek a képviselőtől, én visszakérdeznék itt az egész pontosan a rendelet tervezett elfogadására. Én magam részéről nem egészen világosan értem, hogy ott konkrétan paragrafusokkal és konkrétan mellékletekkel kapcsolatban van valami probléma? Mert ez úgy, ahogy van, úgy kell egységes szerkezetben megvitatni, illetve megszavazni. Valószínűleg félreérthetően fogalmaztam, amikor mellékleteket említettem, akkor a zárszámadás előterjesztés határozati mellékleteire gondoltam, és nem a rendelet, természetesen az egybe tartozik, és együtt kerülhet elfogadásra. Azzal kapcsolatban az volt a technikai jellegű kérdésem, hogyha egyiket nem másikat, igen, illetve fordítva, akkor mi a jogi helyzet? Akkor itt tiszta és világos, akkor egyértelmű számomra legalábbis, hogy első és meghatározza a rendelet tervezet. Nyilván annak az egyik mellékletét próbálja meg lekezelni költségvetés szempontjából ez a határozati javaslat az első. Annak áthidalására, hogy ne legyen ellentmondás a rendelet tervezet meg a határozati javaslat között, ott célszerű lenne szerintem a határozati javaslat első mondatát kihagyni. És a szöveg maradna tovább. Az első, igen. Tehát, hogy a Máros közülése megtárgyalta és elfogadta a szó előterjesztést. Határozat többi része vélem szerint abban az esetben, hogyha a rendelet tervezett elfogadása kellett, utána értelmezhető, annélkül a szövegrész nélkül is. De kezelni mindenképpen kell a problémánkat, mert a rendelet tervezett mellékletében ezek a fejlesztések szerepelnek. És a másikhoz ugyanaz, amit az elnök úr mondott, a Költségvetési Bizottság elnöke, azt hiszem, hogy hasonló a véleményem. Sok képviselő úr. Nem a szólt, polgármester úr, akkor csak a végső kérdésem marad, hogy az árszámadás című anyag második melléklete, ez a határozati javaslat az intézményekkel kapcsolatban előterjesztő benne hagyja vagy visszavonja.
Hát a második számú... Amelyik az elvonásokkal kapcsolatban. A második számú határozati javaslatra. Tehát a zárszámadás második melléklete. Igen, a második számú határozati javaslat. Most... Amely lényegében ez évi költségvetést érjük. Jó. Nagy Csaba elnök úr. Lehet, hogy nálam másképp van fűzve a határozati javaslat sor, de véleményem szerint az első határozati javaslatról beszél a képviselő úr, mert ott beszél bérmaradványok figyelembevételével való bérfinanszírozás csökkentéséről. A második határozati javaslat annak a mikéntjéről szól. Jó, tisztelt közülés, 10 perc szünetet elrendelek. Marad a szavadási procedúra az előző napirendi pontról, amit nem tudtunk befejezni. Egy több felvonásos eljárás lenne. Tehát elsőként azt szeretném mindenkinek elmondani, hogy az előterjesztés szövegéről nem kérek szavadást. Tehát akinek ez gondot okoz, ezt meg tudja úszni könnyen, mert erről nem lesz külön szavadás. Tehát a szöveges részt én nem teszem fel szavadásra. Az egyes számú, tehát a szöveg után fűzött egyes számú határozati javaslat első mondata, amelyik úgy hangzik, hogy Pécs megyei város közgyűlése megtárgyalt és elfogadta a 94. zárszámadáshoz szóló előterjesztést, ez kimarad. Tehát ez nem szerepel a meghozandó határozati javaslatban, tehát erről szintén nem szavaztatok, a szöveg egyéb része érintetlen marad. Ezt követni, ja igen, következő lépésben a kettes számú határozati javaslatot azt mint előterjesztő visszavonom, tehát nem terjesztem a közgyűlés elé, és ezt követni legutolsó fázisként a szavadás a rendeletről, amelyik ez a, hogy mondjam, vulgáris, a vastag anyag, tehát erről kérem majd a szavadást. Nos, ezek után akkor megkezdenik a szavadási eljárást. Elsőként az egyes számmal jelölt határozati javaslatot teszem fel szavadásra, az első mondat nélkül, tehát kérdezem, ezzel kért egyet. Támogatták, ketten nem leszavaztak, és 13-an tartózkodtak a közülés, tehát elfogadta ezt a határozatot. A kettesről tehát nem kérek szavadást, mint említettem, és most a rendeletről magáról kérem a döntését a közülésnek, tehát ki hogyan vélekedik erről a rendeletről. Ötten támogatták, ketten szavaztak nemmel, és 13 fő tartózkodott, tehát a közgyűlés elfogadta a rendelet szövegét és előterjesztését is. Köszönöm szépen. A következő napirendi pont, miután a 3-as kimarad, a 4-es sorszáma jelölt a helyi iparűzési adóról szóló többszörösen módosított 91-11-es számú rendelet kiegészítése, Nagy Csaba bizottsági elnök úr. Köszönöm, polgármester úr, tisztelt közgyűlés. Az előterjesztés az 1991. és 11. számú önkormányzati rendelet újbóli módosítását jelenti. Az országgyűlés 1995. és 4. számú törvénnyel módosította a helyi adókról szóló törvényt. Ennek értelmében kerül sor a rendelet módosításunkra. A rendelet tervezett első szakaszában rendelkezünk a mentességet igénybe vehető különböző szervezetekről. Ez gyakorlatilag a törvényi szöveg átemelését jelenti,
most csak egy-két példát mondanék, hogy milyen társadalmi szervezetekre terjed ki a mentesség. A törvényszövege szerint az egyházakra, alapítványokra, közszolgáltató szervezetekre, köztestületekre, közhasznú társaságokra, önkéntes, kölcsönös biztosító pénztárakra és a költségvetési szervekre. A rendelettervezet második szakasza szintén a törvényi szöveg átemelését jelenti. Ez tartalmazza a pénzintézeteket, illetve a biztosítókat. Itt az önkormányzatot egy apró cseprő kár fogja érni a tekintetben, hogy ez a rendelet, illetve törvénymódosítás jelenti a legnagyobb bevételkiesést az adók beszedése terén. Ez fél éves szinten mintegy 30-40 millió forintot jelent. Ez azért következik be, mert a törvény szabályozza a nettó árbevétel számítási módját a pénzintézeteknél, illetve a biztosítóknál. Ezen felül ez a szakasz tartalmazza a közszolgáltató szervezetek törvényi értelmezését, illetve felsorolását is. A rendelettervezet harmadik szakasza két mondat elhagyását javasolja. Ezek a mondatok feleslegessé váltak az önkormányzati rendeletben, egyrészt a törvényi módosulások, másrészt pedig amiatt, mert az idő ezt a két mondatot már meghaladta, és most már nem aktuális és nem figyelembe vehető mondatok. Kérem a tisztelt közülést a rendelettervezet elfogadására. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Van-e észrevétel az előterjesztéssel kapcsolatban? Ha nincs, akkor kérem a szavazást a napirendi pont vonatkozásában. Fő támogatta és egy fő tartózhat a közülés, tehát elfogadta az előterjesztést. A következő napirendi javaslat igen komoly címet visel, rendelet tervezet a tengelyen szállított települési folyékony hulladéknak a Megyeri úti szennyvíztelepi befogadása díjáról szóló 92-11 szám önkormányzati rendelet módosításáról. Előterjesztője Péter Pál bizottsági elnök úr. Tisztelt közgyűlés, az anyaghoz nincs kiegészíteni valónk. Kérem a tisztelt közgyűlés a beterjesztés elfogadását. Köszönöm szépen. Van-e észrevétel, kérdés, javaslata az előterjesztéssel kapcsolatosan? Ha nincsen, akkor kérem a szavazást. Kilenc fő támogatta, és még egy dolog van itt, hiszen ez két részben van, egy határozati javaslat is mellétéve. Kérem, hogy erről is külön egy szavazást a közgyűlés ejtsen meg. Utolsó lapja az előterjesztett paksamétának. Hét fő igenlően támogatta a közülést, tehát egyhangban fogadta el a határozatot is. A következő napirendi pont Pécs-Bányatelep településrészi önkormányzat vezetőjének és tagjának megválasztása. Tisztelt közülés, ahogy ez már többször előfordult a múltban, e városrészben is igényként fogalmazódott meg a településrészi részönkormányzat kialakítása. Az előterjesztés előttünk fekszik, én ezt többet nem tudok hozzáfűzni. Kérdezem, hogy van-e kérdés vagy észrevétele napirendi kérdéskörben. Tisztelt közgyűlés, miután négy főről van szó,
és egy közös határozatban van négy név feltüntetve, Emlék Ferenc, Berkauer Tibor, Ritet Sándor és Kisander Ádámné. Van-e kifogás, hogy együttesen szavaztassa meg a négy nevet? Ha nincs, akkor így egyben kérem a szavazást, tehát e napirendi pontról. Súsognak a fülemben, különböző irányokból, közben lehet szavazni egyébként. Tehát arról van szó, hogy Emlék Ferenc automaticában van, tehát ő csak azért említettem, mert ő a vezetője, mint eddig is szokás volt, és három fő pedig a felsorolt három név. Ők a tagjai. Köszönöm, szavazás lezárva. Nem ismertetem a végeredményt egyenlőre. Ügyrendbe kér szó Straubernő. Azt olvasom az előterjesztésben, hogy az SMS 55. paragrafus első bekezdés alpontja szerint a közgyűlés a települési képviselő közül megválasztja a település rész önkormányzat vezetőjét, valamint Pécs Bányatelep esetében a település rész önkormányzat három tagját. Ehelyett négy név van. Igen, én abból indultam ki, hogy a papírnak a hátsó felét néztem, ahol a határozott javaslat helyezkedik el, ott három név van. Úgyhogy én ebből kiindulva tettem fel azt, amit megtettem. Jó. Tehát most miután ugye az előterjesztésnek két része van mindig, az indoklás, a szöveges indoklás és maga a határozati javaslat, a jogilag autentikus mindig az utóbbi, tehát mindegy, de kvázi mindegy, mit tartalmaz előtte a szöveg, a határozat az, ami lényeg. Úgyhogy én ebből indultam ki, de kérem, hogy valaki oldja fel ezt a valós ellentétet, hiszen a szöveges részben Berkauer, Ritesz, Kisander így szerepel, a határozatok pedig Berkauer, Ritesz és Kisander szerepelnek. Emlék Ferenc próbálja feloldani a talányt, tessék parancsolni. Köszönöm a szót. A jelölőgyűlésen négy tagot jelöltek, és a megállapodás úgy történt, hogy a legtöbb szavazatot kapott három kerül be a részönkormányzati testületben. Tehát így történt az, hogy a javaslattevők közül négy volt, és a határozó pedig hárman kerültek be. Én azt hiszem, hogy ismer ennyit jelölt meg a jegyzőr, hogy ennyi tagot lehet megválasztani ezen, és mindjárt megköszönöm a testületnek, hogy elfogadták. Azt még nem hirdettem ki, bocsánat. Ja, jó. Hát én már itt a zavarokra tekintettem, nem mondtam végeredményt, bár ez látszik a képernyőn. Tehát tisztázandókat három fő, aki a legtöbbet kapta, került be a határozat szövegébe, és ezekről szavaztunk, hogy ezt mondtam többször is az elején, tehát e vonatkozásban a közgyűlés 37 támogató szavazattal megszavazta az előterjesztést. Köszönöm szépen. Kerényi képviselő úr. Kerényi János képviselő. Polgármester úr, az eddigi részönkormányzati szavazások során minden egyes egyesületben megszavaztuk képviselőtársainkat is. Kérem, ezt is most tegyük meg. Tehát 30 képviselőtársunkat is kérjük szavazásra, bocsánat. Na most én hadd mondjak, tartózkodó kérelemmel hadd éljek, szóval ugye arról volt, hogy én feltettem a kérdést, hogy kell-e név szerint szavazni, senki nem jelzett semmilyen módon, hogy igen kell. Amúgy pedig Emlék Ferenc benne van a határozatban, tehát ugye felolvasom az egészet. A közgyűlés Pécs Bányatelep település részi önkormányzat vezetőjének és tagjának megválasztásáról szóló előterjesztést elfogadja. Pécs Bányatelep település részi önkormányzat vezetőjének, Emlék Ferenc önkormányzat képviselőt, tagjainak Berkauer Tibor, Ritet Sándor és Kisander Ádámné ad ilyen és ilyen lakosokat megválasztja. Tehát én úgy érzem, hogy ez nagyon korrekt így, de hogyha a képviselő kéri, ezt megteszem természetesen. Úgyhogy kéri. Akkor tisztelt közgyűlés, maradva a napirendi pontnál, képviselőindítványra azt kérem a testülettől, hogy Emlék Ferenc vezetővé történt megválasztását a közgyűlés elfogadja. Erről kérem a szavazást.
34-en egyetértettek az indítvánnyal egy fő tartózkodó, tehát a közgyűlés elfogadta a vezetői történő kinevezést. A 7-es sorszámmal kiadott napirendi pont a 95 évi úthíd fenntartási keret felosztásáról szóló előterjesztés, előterjesztője Péter Pál bizottsági elnök úr. Tisztelt közgyűlés, a előterjesztéshez nincs hozzátenni való, kérem a határozati javaslat megszavazását. Köszönöm. Alpolgármester úr kíván hozzászólni. Én köszönöm, mindössze annyira szeretném fölhívni, a tisztelt közgyűlés figyelmét, hogy ez az előterjesztés mutatja azt, amiről beszéltem a zárszámadási vitában is. Ha jól megnézzük a sarok számát, ez reál értékben körülbelül fele, mint a tavalyi. Tehát minden idők legalacsonyabb úthíd felújítási keretéről vagyunk kénytelenek szavazni, ami nyilvánvaló, hogy nemhogy hosszú távon, de még középtávon se lesz tartható, mert Pécsváros úthálózata olyan mértékben károsodik, ami már a kijavítása, vagy az eredeti, vagy valamilyen kívánt állapot visszaállítása, az már nagyságrendileg többbe fog kerülni. Körömi képviselő úr. Egyetértve Pabila képviselő úr, folytatnék egy másik gondolatot, hogy én ezen a bizottsági ülésen nem voltam még jelen, bármit képviselő elmehettem volna természetesen, tehát ez nem mentesít az alól. És nem is a Kőzdemi RT vezetésével szemben mondom el a véleményemet, csupán szeretném fölhívni a jelenségre a figyelmet, hogy ugye ilyenkor a testület most ezt jóvá fogja adni 80 millió forinttal, és a mai árak meg egyéb információ tömeg miatt nem is igen tudjuk, mit szavazunk meg. Tehát mikor ugye még kivettünk egy sort ebből, ami úgy szól, hogy közúti jelzések, zárója burkolati jelfestés 13 millió 757 ezer forint. Nyilván most ezt meg lehet kérdezni az ötös úrtól, hogy ez pontosan mit, nyilván nem fog tudni a teljes listát mondani, hiszen nem ez a feladata. Csak jelzem azt, hogy itt most közúti jelzéseken belül mást is értünk, vagy csak burkolati jelfestést. Ha burkolati jelfestést értünk, akkor ebben benne van-e az, ami nem az önkormányzat feladata, tehát az egy és két számjegyű főutakon a burkolati jelfestés. Ha viszont ki lehetett számolni, hogy 13 millió 757 ezer forintba kerül, akkor nyilván ez valami adatsornak a vége. Tehát, hogy nem tudom hány méter zebrának és szagatott vonalak, és nem tudom minek a fölfestését jelenti. Tehát igazából egyrészt valóban 80 millió forint minden időt, vagy az elmúlt négy évhez képest rendkívül kicsi összeg. De hogyha ilyen pénzszűke időket élünk, ilyen esetben nehezen tud dönteni a bizottság, vagy a testület. Lehet, hogy a bizottság látott ilyen javaslatot, nem tudom. Lehet, hogy én követtem a hibát, és nem jártam előre utána. Csak azt szerettem volna érzékeltetni, hogy nagyon könnyen rábújtunk ilyen előterjesztésekre, és a képviselők nem tudják pontosan, hogy ilyen vaskos tételek mögött mondjuk burkolati elfestések vannak a városban. Én tudom, hogy ez egy aprólékos szélszám hasogató dolognak tűnik, de azt hiszem, hogy úgy lehetne tiszta vizet önteni a pohárba, hogyha ilyenkor pontosan látnák, hogy miféle munkákat kell tételesen elvégezni ahhoz, hogy az összeg kifizetésre kerüljön, és akkor lehet, hogy még lenne javaslat arra, hogy ezt ne erre költsük, hanem inkább költsük egyéb módon más utcába kátyúzásra, mert különböző területeken nem indokolt most megcsinálni ezeket a jelfestéseket. Ez világos, értem itt mögöttem, a zúgást, meg a morgást, világos, én csak azt mondom, hogy sokkal egyszerűbb új döntéseket hozni, és esetleg átcsoportosításokat végezni, hogyha ilyen jelentős számok mögött a képviselők felsorolási jellegű előterjesztést kapnak, és nem pedig egy kész, egész nagy számokról kell egy összegben dönteniük. Én csak ezt értettem alatta. Köszönöm szépen. Köszönöm. Ötvös vezérigazgató úr, kér szót, tessék parancsol. Köszönöm szépen a szót. Körömi képviselőnek a kérdésére válaszolnék, hogy ebben nincs benne a közúti igazgatóság által kezelt úthálózatnak a kezelése, azt a közúti igazgatóság saját költségvetési keretéből kezeli. Csak a városi utak vannak benne. Sajnálattal kell mondjam, hogy olyan lista, amit a körömi képviselő kér, ilyen nem létezik. Ez karbantartás. Nem azért nem létezik, mert nem tudunk ilyet csinálni, tudunk ilyet csinálni. Csak itt a városban szükséges feladatok ellátása, ami évközben adódik, azt kell ellátni, karbantartási költségek vannak, ugye, hogyha az időjárás függvényében nem lehet előre tudni, hogy hol kell éppen kátyúzni. Ezek adhok jellegűek. Az arányok, hogy a pénzek miért álltak így fel, hogy például 13.757 ezer forintra jött ki a közúti jelzések. Ez azért jött ki, mert a tapasztalati tények alapján így osztottuk fel ezt a 80 milliót, amit el kell mondjam, hogy sajnos
töredékére lesz elég arra annak, amit a város szükségeltetik, a város útjai szükségelnének a ezügyi karbantartásra. Csak karbantartásról beszélek, mert sem felületi kezelése, sem másra ebből nem futja. Köszönöm szépen, ennyit szerettem volna mondani. Köszönöm, további észrevételek vannak-e? Nincs, akkor kérem a szavazást erről az előterjesztésről. Közülés 40 igenő szavazattal egyhangulag fogadta el a határozatot. A soron következő napirendi pont a For Life alapítványba kuratóriumi tag választása címet viseli. Tisztelt közgyűlés, ennek én vagyok az előterjesztője. Én annyit szeretnék mondani, hogy egyrészt támogatom az előterjesztést, másrészt pedig igaz, hogy a korábbi kuratóriumi tag, dr. Bíró Vilmos egyetemi tanár 93-ban mondott le erről a tagságáról, de érdemben ez nem akadályozta a kuratóriumnak a működését. Most kérték az alapítók, hogy az önkormányzat értsen egyet az új tag delegálásával, és ezért mindenki előzetes megelégedésére és jóvágyásával dr. Sohár Endre irodavezető urat javasoltuk el poszt betöltésére. Van-e kérdés ezzel kapcsolatosan? Nincs, akkor kérem a szavazást erről. Nyolc fő igennel szavazott a közülés, tehát egyhangulag fogadta el az új tag delegálását. 9-es napirendi pont a környezetünkért alapítvány alapítók rétának módosítása és a kuratórium tagjának megválasztása címet viselő napirend előterjesztőt, akkor Faragó László bizottsági elnök úr. Köszönöm szépen. Tisztelt közülés, egy rövid megjegyzésem és egy kiegészítésem lenne az írásos előterjesztéshez képest. A megjegyzésem az azért szükségeltetik, mert az én nevem is szerepel a határozati javaslatban és a mellékelt alapító kirat mellékletében. Itt azt szeretném megjegyezni, hogy én nem a személyes ambícióim vagy a, nem tudom, a frakcióm ambíciói miatt kerültem erre a listára, hanem azért, mert a közgyűlés által megválasztott funkcióm okán kerülök be a kuratóriumba, nevezetesen, hogy a Város és Környezetfejlesztési Bizottság elnöke vagyok. Egyébként egy díjazás nélküli tagságról van szó, tehát ez nem olyan, mint az igazgatósági vagy felügyelőbizottsági tagságok, azért ezt elmondanám. A kiegészítés pedig a következő, hogy nekünk itt kell megválasztanunk a kuratórium elnökét is. Az alapító okirat melléklete már tartalmazza, de sajnos az előterjesztés nem, ezért kérném, hogy az alapító okirat mellékletének megfelelően Fodor István személyét fogadják el elnökként, aki a Magyar Tudományos Akadémia Dunántúli Tudományos Intézetének főmunkatársa, a földrajztudományok kandidátusa, és őt javasoljuk elnöknek. Köszönöm szépen! Köszönöm. Van-e kérdés a bizottság elnökéhez? Ha nincs, akkor kérem a szavazást az előterjesztéssel kapcsolatban. Hét igenő szavazattal fogadta el a közgyűlés a határozatot. A 10. napirendi pont a GESZ vezetőjének, a gazdasági állató szervezet vezetőjének kinevezése. Tisztelt közgyűlés, az áprilisi közgyűlések valamelyikén a közgyűlés tudomásul vette a GESZ akkori vezetőjének a lemondását, ezután a pályázatot írtunk ki. Annak elbírálásáig Csiknébok már találta el megbízottként a funkciót, öt pályázat érkezett, és a
vezető kollégáimmal és a jegyzőúrral konzultálva ezt a pályázatot tartottuk a legalkalmasabbnak, ezért javasoljuk a közgyűlésnek, hogy fogadja el Bokné Csík Márta, bocsánat, Csíkné Bok Márta, elnézést, a Márta stimmel, június 1-től történő kinevezését. Van-e kérdés ezzel kapcsolatban? Nincs, akkor kérem a szavazást. És 40 egyhangú szavazattal fogadta el a határozati javaslatot. A 11. napirendi pont a For Life alapítvány támogatása címet viselő napirend. Megkérem a Egészségügyi Bizottság elnökét, Liszkai Teréz asszonyt, hogy tegye meg előterjesztését. Az előterjesztés azt hiszem mindenki előtt ott fekszik. Csupán annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy én tudom, hogy ez az összeg a For Life fontosságához képes szégyenletesen kevés, de a bizottság anyagi eszközeihez képest pedig óriási. Semmi más hozzáfűzni való nincs. Köszönöm szépen. Van-e kérdés hozzáfűzni való? Kérem szépen a szavazást erről az előterjesztésről. Igenő szavazattal fogadta el a közgyűlés ezt a javaslatot. 12. számú napirendi pont. Pécsi Nemzetközi Báb és Utcaszínházi Fesztivál alapítványának nyújtandó támogatásról szól. Előterjesztő Tilai Aurél képviselő helyett, nem tudom ki lesz előterjesztője. Egy bizottsági tagot szeretnék, nem Tóth Béla megmentett bennünket, irodavezetőnek átadom a szót. A közgyűlés által a költségvetési rendeletben biztosított 3 millió forintos rendezvény alapból történne ez az átutalás az alapítvány számára, és ezt a közgyűlés az elosztást a bizottságra bízta. Sajnos az átutalás költségvetési hozzájárulás nélkül nem lehetséges, ezért kérjük a közgyűlés jóváhagyását. Köszönöm szépen. Köszönöm. Van-e kérdés az irodavezető úrhoz e napirendi körben? Nincsen, kérem a szavazást tehát. Igenő szavazattal a közülés egyhangulag fogadta az előterjesztést. 13. napirendi pont az értelmi fogyatékos napközintézet pályázata, előterjesztő Pacúr Zsolt bizottsági elnök. Köszönöm a szót, polgármester úr. Az előterjesztésben szereplő ellátási forma kötelező feladat az önkormányzat részére, számára. Így nekem különösebb hozzáfűzésem nincs az előterjesztéshez. Kérem a közülés támogatását. Köszönöm. Köszönöm szépen. Kérdés, észrevétel van ezzel kapcsolatban. Kérem a szavazást a napirendről. Heten támogatták a javaslatot, egy fő tartózkodott a közülés, tehát elfogadta azt. 14. napirendi pont Pécs Megyőgóváros Piac és Vásárigazgatóság dolgozója vonatkozó premizálási tervezet. Előterjesztő Golob Ferenc bizottsági elnök úr. Köszönöm szépen, nincs kiegészíteni való. Köszönöm, van-e kérdés a napirend vonatkozásában? Ha
nincs, akkor kérem a szavazást. Öt fő fogadta el, hárman tartózkodta a közülés, tehát elfogadta ezt a napirendi pontot. 15. napirendi pont az Arbeiter Samaritaner Bund egészségügyi és házi szociális gondoskodó szolgálat helyiség ügye, előterjesztő Molnár Tamás bizottsági elnök úr. Helyett Pacur Zsolt, ugyancsak bizottsági elnök úr. Molnár Tamás képviselő is, mert köszönöm szépen, nincs kiegészítése. Köszönöm. Van-e kérdés? Javaslat. Nincsen, kérem a szavazást. Igenő szavazattal fogadta el a közgyűlés ezt az előterjesztést. 16-os sorszámú napirend, Pécs Szabolcsi utca 61-63 szám alatti nem lakásszélű helyiség ügye, előterjesztő Pacur Zsolt bizottsági elnök. Köszönöm, polgármester úr, nincs kiegészítése. Köszönöm. Staub Ernő kér szót, tessék parancsolni. Köszönöm, polgármester úr. Tisztelt közgyűlés, az előterjesztésből is kiderül, hogy eddig a helyiséget a Mecsek Szabolcsi Környezet és Érdekvédő Egyesület bérelte, és ők is kérték bérleti szerződésük meghosszabbítását, azonban a jogi ügyrendi és a szociális bizottság ezt elutasította. A Környezet és Érdekvédő Egyesület lakossági civil szerveződésként fontos szerepet tölt be Szabolcsfalu életében. Az Egyesület környezetvédelmi táborokat szervez, a helyiség kihasznált, az Egyesületen belül az a kör, asszonyklub, ifjúsági klub működik. Úgy gondolom, a civil társadalom megerősítését minden párt nagyon fontosnak, kívánatosnak tartja. A Mecsek-Szabolcsi környezet és érdekvédőknek félelmeik és aggájaik vannak jövőjüket illetően, ezek, hogy megalapozottak-e vagy megalapozatlanok, ezt nem tudom eldönteni. Tény, hogy tudjuk azt is, hogy a területen József Attila művelődési ház jövője is bizonytalan. Fölvethetném azt is, hogy egy 7 tagú testület, amelynek eddig is helye volt, egy 217 négyzetméter területi helyiségben továbbra is működhetne ott, hiszen a helyiségben több tanácsterem van, amely erre lehetőséget ad. Mégis azt mondom, hogyha egyszer van Szabolcsfalun egy községháza, és van egy Pécs-Mecsek-Szabolcsi részönkormányzat, akkor természetes, hogy a községháza bérleti jogát a részönkormányzatnak adjuk. Azonban szerintem az előterjesztés nem ad garanciát a jelenleg ott működő civil szerveződésnek és szervezéseknek, a tekintetben, hogy továbbra is biztosan ott maradjanak. Ezért én a következő módosító javaslattal élnék. A határozati javaslat harmadik pontját illetően annak két bekezdését tulajdonképpen összevonnám és némi módosítást tenném meg. A javaslatom szerint ekként szólna a harmadik pont. A közgyűlés hozzájárul ahhoz, hogy a Szabolcsi út 61-63 szám alatti nem lakás céljára szolgáló helyiség a Pécs-Mecsek-Szabolcsi település és részi önkormányzat részére bérleti díj fizetése nélkül 98. december 31-ig bérbeadásra kerüljön, azzal a feltétellel, hogy a részönkormányzat helyet biztosít a területén működő civil szerződések tevékenységének ugyancsak 98. december 31-ig és bérleti díj nélkül. Egyben megragadnám az alkalmat arra, hogy megkérdezzem Simonovics képviselő urat, a részönkormányzat vezetőjét. Igaz-e a hír, miszerint elkészült a részönkormányzat költségvetési tervezete, és szűkös pénzeikből 500 ezer forintot juttatnak két általános iskola, két óvoda, az előbb említett Környezetvédő Egyesület, valamint a Keresztény Gyermekcentrum működésére, ellenben 400 ezer forintot szánnak a Komolói út 195 szám alatt működő munkásklubra, annak épületére, amelyről tudni kell, hogy ott működik az MSZP alapszervezete.
Simonovics képviselő úr. Tisztelt polgármester úr, tisztelt képviselőtársaim! Mindenféleképp megszólaltam volna, ha bár meg is szólaltattak. Úgyhogy végül is sok mindenben igaza van a Straub úrnak, de azért nem teljes a kép, ha így vetítjük. Mi a részönkormányzat, amikor ezzel a beadvánnyal fordult a lakásgazdálkodási bizottsághoz, akkor azzal a szándékkal kértük ennek az épületnek a működését, hogy valóban minden társadalmi szervezet és minden olyan rendezvény továbbra is ott maradjon az épületben, ami eddig is ott működött. Az igazsághoz hozzátartozik, hogy sem az asszonyklub, sem a tánccsoport nem működik az épületben, pontosan azért azok a körülmények, amik ott jelen pillanatban vannak, nem teszik lehetővé, hogy ott mindenki működhessen. Ugyanis rendbe kell tenni az épületet, az épület úgy lett átadva valamikor a Környezet és Érdekvédő Egyesületnek, hogy jó gazda módján bánjanak az épülettel, és tartsák karba. Az épület teljesen le van lakva, aki ismeri, aki ott volt és látja, az tudja azt, hogy ezt az épületet rendbe kell hozni. Mi nem 500 ezeret vagy 400-et szeretnénk erre az épületre költeni, hanem 1 milliót kellene. És a költségvetésünkben szerepel is 750.000 forint, ugyanis be szeretnénk vezetni a gázt, mert nem állapot az, hogy 100 forintos gázolajjal fogunk majd fűteni. A másik pedig az, hogy valóban garanciát adunk arra, hogy az épületet tovább üzemeltetjük, és minden olyan szervezet, aki velünk együtt akar dolgozni, és nem szét akarja zilálni a részönkormányzatot, ott maradjon az épületbe. Mert ilyen jellegű elképzelések is vannak, hogy két irányzatba kezd dolgozni a Szabolcs faluba egyes szervezetek, hogy minél több akadályt gördítsenek a részönkormányzat elé, és lehetőleg próbálják bomlasztani ezt a testületet. Mi ígéretet tettünk a lakosságnak, hogy együtt akarunk dolgozni velük, és valóban lássa a lakosság azt, hogy ezt az épületet az ő érdekükbe kívánjuk, hogy az övüké legyen, és ez egy közösségi ház legyen, és nem irodázsit akarunk ott játszani, hanem a közösséget akarjuk ott befogadni, és kulturális körülményt akarunk nekik biztosítani. A másik a Komlóittal kapcsolatosan. Tudva levő az, hogy a József Attila Művelődési Házat meg akarják szüntetni. Még egyszer azt a lehetőséget nem szalasztom el, amit annak idején, mikor tanácstag voltam, és most a szememre rótak, hogy semmiféle zokszó nélkül elengedtem azt, hogy a József vagy a Puskin Művelődési Ház megszűnjön. Ezt most azért kértük, hogy a Komlói út 195 is maradjon a lakóterület közösségébe, mivel valóban, hogyha megszűnik a József Attila Művelődési Ház, semmi olyan lehetőségünk nem lesz, hogy ott mi dolgozhassunk. Az igaz, hogy a pártszervezet is ott van, de ott van egy 500 fős szakszervezet, ott van egy 60 fős asszonyklub, és ott van mellette a 150 fős Vöröskereszt is. Hát és sajnálom azt, hogy ezt az épületet úgy kellett eddig fenntartanunk, hogy semmiféle költségvetésünk nem volt, mint ahogy a József Attila Művelődési Háznak sem volt. Nagyon szomorú, hogyha belekeverjük a pártot már ebbe is, egy 17 fős alapszervezet, azt tudni kell az épületről, hogy valamikor a pártszervezetnek az összes vagyona, az összes állóeszköze mind ott maradott, annak érdekében, hogy ez az épület működhessen, ott még leülni sem lehetett volna. Én most kérem itt a tisztelt testületet, hogy szavazzuk meg a részönkormányzat részére az épületet, és amennyiben én 4 évig képviselő leszek, garancia lesz arra, hogy ez az épület mindenkinek az épülete lesz, és nem egyes embereknek a kéje és kedve szerint fog működni. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Van-e még egyéb hozzászólási igény? Staubernő képviselő úr. Előbbi hozzászólásomnak eleve két része volt, ugye? Még egyszer mondom, hogy az első esetben azt mondta, hogy a részönkormányzat kapja meg, de azzal a feltétellel nem fölkéri a közgyűlés, hanem azzal a feltétellel, hogy ott a civil szervezetek tovább működhessenek. A pártot nem kevertem bele, a párt neve ott szerepel az ajtón, vagy az ablakon, vagy mit tudom én. Szóval azt nem én kevertem bele, az egy tény. És ezek az arányok is, hogy 500 ezer, meg 400 ezer, ezeknek is utána néztem. Köszönöm, Kékes Ferenc képviselő úr. Szeretném Staubernő képviselő úr tájékozottságát javítani ebben a kérdésben. Miután is nem csak az előbb említett szervezetek, hanem a Jehova tanúi nevezetű felekezet is ebben az épületben működik. Igen, békésen, a legjobb tudomásom szerint az is ki van írva, hogy mellesleg szólva. Nem hiszem, hogy ebből a kérdésből nagyobb durranást kellene csinálni, mint amilyen az valójában. Köszönöm.
Simonovics képviselő. Lehet, hogy elterelte Straub úr figyelmét, de ott ki van írva, hogy a nyugdíj és bányász szakszervezet is. Hát, hogyha ezek a táblák zavarják a lakosságot, akkor le kell szedni, és valóban egyszer esett le a tábla, és mindjárt azt mondták, mi az elköltözött a szakszervezet. Hát nem sajnos, hanem új táblát kellett feltönni. Köszönöm szépen. Visszaadom a szót Straub képviselő úrnak. Mivel természetesen jártam a helyszínen, ezért láttam és fogalmazhattam volna úgy is, hogy az MSZP alapszervezete feltétlenül békés szimbiózusban együtt él Jehova tanúival és a nyugdíjas bányász szakszervezettel. Egyszerűen a dolgot azért hoztam ide, mert mégiscsak van egy adott helyzet, miszerint nyilván, hogy szűkös, ugye 5 millió 1-200 ezer forinttal számol a részönkormányzat, ahogy az előbb elmondtam, óvodákra, iskolák működtetésére 500 ezeret szán, és egy olyan épületről mégiscsak ott van a párt, és ebből a szempontból én nem tagadom, hogy számomra ez az érdekes, mégiscsak ott van a párt alapszervezete, a képviselő úr az adott párthoz tartozik, 400 ezer pedig oda menne, én ezt említésre érdemesnek találtam, és etére nem változott a véleményem, meg akkor sem, hogyha valóban ott van az a másik két szervezet is, amit Kékes frakcióvezető úr is említett. Alpolgármester asszony. Kérdésem lenne a képviselő úrhoz. Kinek a tulajdonában van az ominózus épület? Az épület az önkormányzat tulajdonában van, és a József Attila művelődési ház kezelésében. Azért hozzá szeretném tenni, hogy a 400 ezer forintot mi azért terveztük oda, mert olajja fűttünk ott, és ha valaki belegondol, hogy ebben az évben mi ott nem tudunk egy liter olajat sem megvenni, akkor sajnos ott marad az épület fűtetlen, és akkor olyan mindegy, hogy kinek a nevén lesz ez, akkor nem működik az épület. Köszönöm szépen. Szirmai Csaba képviselő. Köszönöm a szót, elnök úr, de volna egy közbenső javaslatom, hogy a Staub úrnak ennyire csípi a szemét ez az együtt lét. Miután a múltkor megszavaztuk a MIÉP-nek és a munkáspártnak ingyen a helyiséget, akkor ha a Staub úr úgy gondolja, önkormányzat adjon ott a szocialista pártnak egy ilyen helyiséget, és ő kiköltözik onnan, és megoldódik ez a kérdés. Köszönöm. Köszönöm. Kunst Márta képviselőasszony. Köszönöm a szót, polgármester úr. Nem tudom, hanyatszor szólalok fel ezen a közgyűlésen annak érdekében, hogy a részönkormányzatok kérdését generálisan próbáljuk megrendezni, mert ahány részönkormányzatunk alakulni fog, ugyanannyiszor fog ide kerülni ez a dolog. Egyébként a részönkormányzatok költségvetését az a jelenlegi működési szabályzatunk szerint ide kell hozni, és ennek a közgyűlésnek kell jóváhagyni, tehát ezt az egész vitát én most itt fölöslegesnek tartom, és még egyszer szeretném hangsúlyozni, hogy ha nem gondolkodunk el ezen a nagyon jó kezdeményezésen, amit lehetővé válik, hogy az ilyen falusi jellegű települések részönkormányzati funkciókat kapjanak a városban, de ezt generálisan és főleg az anyagi vonzatait konzekvensen nem gondoljuk végig, akkor 4 évünk ilyen lövöldözésekkel fog elteleni, és a jegyző úrat is már többször próbáltuk inspirálni, hogy egy előterjesztést készítsen, és mindig azt kaptuk, hogy készül. De ugyanez a gondolom a gazdasági irodára is vonatkozhatna, hogy valamilyen generális megoldást, én már egyszer javasoltam azt is, hogy számítsuk ki például azt, hogy Pécs városában egy emberre milyen szabad kapacitások vannak, és fejkvóta alapján próbáljunk a részönkormányzatok lakossága arányában is gazdálkodni, akkor nem fognak előfordulni ezek a kérdések, hogy miért pont annyi van a részönkormányzatoknak, mert akkor meg tudjuk indokolni, hogy milyen arányban kapnak a részönkormányzatok például anyagi eszközöket. Köszönöm. Tisztelt közgyűlés, én mindenkinek szívesen adok szót, de kérek mindenki a vitánál, az adott témánál maradjunk, mert most kicsit kezdünk el kalandozni. Galbás képviselő, keményen ez. Nem biztos, hogy teljes sikert fogok elérni azon a körülbelül, akihez tartozónak érzem magam, de valamit szeretnék megjegyezni. Volt itt szavazás a nemzetiségiek pénzéről. Volt, amiről nagyon sok kérdésben nem értettünk egyet, ennek ellenére tiszteletbe tartottuk a döntési jogukat, ők rendelkeznek vele, és majd egyszer a saját hozzátartozó polgárok nyilvánvalóan ezt valamilyen formában számon fogják kérni, ami esetleg másnak is feltűnt, ami nekünk is.
Ebben a kérdésben is úgy érzem, hogy van egy részönkormányzat, ennek a részönkormányzatnak van egy elfogadott költségvetése, és az, hogy ezt a pénzt jól költik el, vagy nem, ezt véleményem szerint majd a propaganda hadjárat során a választásokban, és konkrétan a választások során kell megméretni. Úgy érzem, hogy most egy kicsit túlra hozzuk ezt a kérdést. Köszönöm, Nagy Csaba képviselő úr. Köszönöm szépen, tényleg csak egy információ megosztásra véget kértem szót még hozzá. Ez az információ arról szól, hogy ugye ez idáig három részönkormányzat alakult meg, 10 millió forint a részönkormányzati céltartalék címén el van költve a költségetésből. Az első részönkormányzattól a megszavazott költségvetése beérkezett hozzánk. Én majd kérem a polgármesterület, hogy a részönkormányzati pénzek szétosztása miatt, illetve ezzel a címmel majd hívjon össze egy frakcióvezetői egyeztetést ebben a témában. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, a javaslatot elfogadom. Ha nincsen több hozzászólás, Pacul Zsolt képviselő úr, tessék. Nem azt mondja, polgármester úr, csak úgy visszatérve az eredeti határozati javaslatra, ha lehet még, akkor a szavazási procedúra egyszerűsítése miatt én a módosító indítványt befogadom. Köszönöm. Köszönöm szépen, akkor egy szavazástól megmenekültünk. Ezek szerint az előterjesztő által befogadott módosítási szerkezettel együtt értelmezve az előterjesztés határozatot kérem a közülés, hogy szavazzon róla. Kilenc igenlő szavazattal közül és egyhangulag fogadta el a határozatot. A 17. napirendi pont az ENSZ menekültügyi főbiztosság kérelme címet viseli előterjesztő Pacul Zsolt bizottsági elnök. Köszönöm, nincs kiegészítésem. Van-e kérdés e témával kapcsolatban? Nincsen, kérem a szavazást erről. Az ENSZ menekültügyi főbiztosság 93-ban a Felső Malom utca 14 szám alatt kapott egy helységet, amelyet továbbra is igénybe szeretne venni. Arról szavaz a közgyűlés, hogy az ENSZ menekültügyi főbiztossága megkapja-e ezt a helységet bérleti díj fizetése nélkül. Egyhangulag 35 igen szavazattal fogadta el a közgyűlés ezt a javaslatot. Egy napirendi pont van még hátra, az, amelyet a közgyűlés elején vettünk fel pótlólag a regionális rehabilitációs központ FAR pályázata történő létrehozásáról szó előterjesztés. Előterjesztője Pacul Zsolt bizottsági elnök úr. Köszönöm, polgármester úr, a leírt előterjesztéshez képest nincs kiegészítés. Köszönöm, van egy kérdés az előterjesztőhöz? Nincs, akkor kérem a szavazást erről a napirendi pontról is. Igenlő szavazattal fogadta el a közgyűlés ezt az előterjesztést. A napi rendeknek végére értünk, a közgyűlés még tart egy picit, mert kérdések következnek. Kérdezem Kékes Ferencet, hogy sikerült egyeztetni, mert a múlsprungnak el kellett mennie a kérdés. Köszönöm szépen, én visszavonom a kérdezés lehetőségét, hisz temetésre kellett menni a tanácsnok úrnak, úgyhogy majd a következő közgyűlésen megejtem. Köszönöm. Rendben, köszönöm szépen, és ezen kívül egy kérdés jelentkezett, kérdési szándék Szirmai Csaba képviselő részéről. Tessék, parancsolni. Köszönöm a szót. Polgármester úr, azt szeretném megkérdezni, nagyon rövid kérdésem van, hogy Ötvös György vezérigazgatóra el kívánják-e távolítani a szerződése lejárta előtt, és ha igen, akkor miért? Köszönöm. És elnézést, ezt nem viccnek tekintem, azért mosolygok tényleg, mert én jól emlékszem arra, amikor ezelőtt egy évvel körülbelül igazgatórat, vezérigazgatórat kineveztük pozíciójába, és én már a második héten hallottam azt, hogy úgymond kirúgnánk az állásából Ötvös Györgyöt, és azt kell mondjam, hogy azóta ez a szóbeszéd folyamatosan tart. Tehát én is hallom rendszeresen, meg tőlem is megkérdezik, nem csak ilyen nyilvános forma, hanem az utcán, hogy mi van az Ötvös Gyurival, mondom, semmi nincs, hát mi lenne. Tehát magyarán én ezt a dolgot teljesen megalapozatlan tartom, és ilyen igény a mai napig hivatalosan, tudomásom szerint sem a mi oldalunkról senki másról nem vetődött fel.
Köszönöm szépen. Ha nincsen más, akkor a mai közülés befejezzük. Egy dolgot szeretnék még a közülés figyelmébe ajánlani, hogy a terveink szerint ezt egyeztettük több frakcióvezetővel is már ebben a nyári szezon előtti időszakban még két közülés lenne. Mához két hétre június 15-én, és újabb két hétre június 29-én, és az lenne a terveink szerint az utolsó nyári szünetet megelőző közgyűlés, utána kb. Másfél hónap szünet következne. Tehát kérek mindenkit, így ütemezze a programját. Köszönöm szépen a figyelmet. Kedves nézőink, önök közvetítést láttak a közgyűlés június 1-i üléséről. Mindegy, a polgármester úrtól is hallhatták, még két közgyűlési ülés van hátra. Kérem, kísérjék figyelemmel a közgyűlés munkáját. Megköszönöm eddigi figyelmüket, viszontlátásra, viszonthallásra.